Köszöntöm a kedves nézőket, vendégem a stúdióban Hergáth Rudolf. Mondd el, Rudolf, milyen apropóból vagy most itt? Én jelenleg éppen vadászmi voltom révén vagyok meghívva ide, és a vadászatot szeretném megismertetni olyanokkal, akik semmit nem tudnak róla, vagy azt hiszik, hogy tudnak róla valamit, de mégsem, és ezzel eloszlatni remélhetőleg sikerül majd eloszlatni néhány tévhitet. Úgy érzed, hogy az emberek fejében ezzel kapcsolatban sok tévhit van? Én úgy tapasztaltam egyébként, hogy az emberek nagy része, akinek nincsen vadász a közvetlen környezetében, a családban mondjuk, vagy baráti társaságban, azok nem igazán tudják a vadászatot hova tenni, meg nem is mondanám, hogy ellene vannak, mert viszonylag kevesen vannak, akik aktívan ellenzik. A legtöbb ember egyszerűen nem ismeri a vadászatot, nem tudja, hogy micsoda, hogy működik, kik csinálják, miért csinálják. Tudják, hogy van ilyen dolog, de hogy nem igazán tudják elhelyezni magukban. És persze az internetnek hála azért találtam, hogy mennyi tévhitre épülő tévhitből keletkező tévhit kering az emberek között, már egészen olyan magaslatokban, hogy Ádámig Éváig vissza kéne menni ahhoz az adott embernél, hogy megmutassuk, hogy honnantól fogva téved az összes elmélete ezzel kapcsolatban. Úgyhogy szerintem nem árt, ha az emberek ezt is tudják, hogy ezt kik csinálják, miért csinálják, hogy működik. Valamit tudnak erről is a világban. És akkor áruljuk el, hogy neked milyen kapcsolatod van a vadászattal? Én tavaly tettem le a vadászvizsgát, és ki is váltottam az első vadászegyemet, illetve azóta már megvásároltam az első puskámat is, ami az asztalon látható éppen. Emellett a vadászattal foglalkozom olyan értelemben, hogy rengeteget olvasok, ilyen témájú könyveket, cikkeket, blogokat esetleg. Vadászni viszont még nem volt alkalmam elmenni. Ennek az egyik oka az, hogy nem sikerül annyi szabadidőt csinálnom magamnak most rajtam kívülálló és általán választott tevékenységek miatt, hogy eljárok eleget a lőtérre. Viszont ami nincs meg olyan előgyakorlatom, amivel én már megelégszem, addig nem szeretném a vadra emelni a puskát, mert a vad az nem céltábla, nem azon kell gyakorolni, oda már úgy kell menni, hogy az ember pontosan tud lőni. Tehát akkor te is ezeket a hagyományos elveket követed a vadászatban, amik... Igen, igyekszem mindenképpen a hagyományokat szem előtt tartani, igen. És úgy egyébként mennyire vagy állatbarát, úgy egyébként, vagy mennyire vagy természetvédő, mennyire foglalkozol a környezetvédelemmel a te életedben, ez mennyire fontos szempont? Az elsőre válaszolva, hogy mennyire vagyok állatbarát, én 100%-ban állatbarát vagyok, én szeretem a kutyát, macskát, kígyót, pókot, elefántot, mindenféle. Van jelenleg egy macskám, van egyébként. Nagy vadász lenne, ha kiengedném a lakásból, de tekintve, hogy nem ismeri a vadászható és a nem vadászható vagy védett vadfajokat, így könnyen lehet, hogy olyanokat ejten el, amik védettek. A macskáknak egyébként rendkívül ismert szokása, hogy hüllőkre, kétéltűekre, énekes madarakra vadásznak, na ezek Magyarországon mind védettek, úgyhogy ez nem opció. De én mindenféle állatot szeretek, és gyerekkorom óta úgy neveltek, hogy az állatok szeretetére. Apám például a kutyatenyésztő volt sokáig, és ott is azért az állatok között nevelkedtem. A környezetvédelem, természetvédelemben különösen nem csinálok erre irányuló dolgokat, azon kívül, hogy igyekszem az életvitelemet úgy alakítani, hogy azért a lehetőségeimhez mérten igyekszem környezetkívülen élni. Most ezt például igyekszem nem fölösleges csomagolásokat vásárolni, szelektíven gyűjteni a hulladékot, ha vásárolok valamit, akkor átgondolom, hogy az nekem kell-e, vagy például olyan tök egyszerű dolog, az emberek nem is gondolnak rá, hogy ha a meglévő dolgainkra vigyázunk, és nem kell újat venni belőlük minden évben, minden héten, stb. Már azzal is sokat teszünk, szóval ilyen apró dolgokkal járulok hozzá, és szerintem ezek olyanok, amiket mindenki megtehet valamilyen szinten, tehát hogy nem azt mondom, hogy mindenki minden erejét fektesse abba, de szerintem kivitelezhető az, hogy mindenki vigyázzon a minket körülvevő világra, mert úgy járunk a végén, mint az anekdotában, ugyebár az okni meg a lyuk, ugye a környezet az okni, mi vagyunk a lyuk rajta, és ha sokáig mi vagyunk, előbb-utóbb elfogy az okni, és akkor már lyuk sem lesz. Úgyhogy én azt mondom, hogy szerintem mindenkinek, legalább amennyit én foglalkozok vele, legalább annyit mindenkinek bele kéne, hogy férjem. És így mondtad, hogy gyerekkorodban az állatok szeretetére tanítottak meg így neveltek, meg így szocializálódtál. Azt is elárultad nekem előzőleg, hogy te világéletedben Budapesten éltél, sőt, még nem is nagyon voltak vidéki rokonaid, ugye, tehát a nagyszülők is budapestiek, stb.
És ezért ez egy érdekes dolog, hogy azért a vadászat alapvetően mondjuk a vidékhez kapcsolódik, vagy a vidéki életmódhoz, de a vidék szeretetéhez mindenképpen. És hogy akkor ez hagy. Ez nagyon érdekes egyébként, mert vidéki rokonaim azok, én élőben nem ismertem vidéki rokon, nyilván vannak vidéki felmenőim, de hogy az életemben nem szerepeltek. Viszont az édesapám az nem vadászott, viszont rajongott a vadászatért, és a rengeteg vadászati témájú festmény, könyvek, trófea gyűjteménye volt, amit ő apjától örökölt, illetve sokat beszélt nekünk a vadászatról, és ezáltal mindig is a vadászat, meg a vadászathoz tartoznak az állatok is, és ezekbe nőttem bele. És ezen kívül meg az is segít, hogy ugyebár az apajágon nem ismertem a nagyszüleimet, ott csak az apám elmeséléséből tudom, hogy kik voltak, mik voltak. Anyai ágon viszont nagymamám biológia tanár volt, és onnan is azért a természettel kapcsolatos dolgokat tudtam kérdezni. És valahogy engem ez így mindig is érdekelt. Nem mondanám, hogy direkt erre neveltek, mert például öcsémmel ugyanabban a háztartásban nőttünk fel, ugyanazokkal a szülőkkel, nagyszülőkkel, de ő mégsem lett olyan beállítottságú, hogy a vadászat érdekelni bármilyen szinten, és én valahogy fogékonyabb voltam erre. Úgyhogy így esett az, hogy bár sose voltam életemben vadászni, gyerekkorom óta úgy voltam vele, hogy én előbb-utóbb biztos, hogy vadász leszek. Hogy mikor, meg miért, azt nem tudom, de azt már kiskoromtól tudtam, hogy nekem ez úgymond ilyen, hát nem mondom, hogy a hivatásom, de hogy ez egy olyan dolog, amit én nem akarok kihagyni az életemből. Hogy mindenki számára egy kicsit érthetőbb legyen, hogy mennyire természetes dolog ez, vagy mennyire velünk van ez a vadászat már gyakorlatilag a kezdetektől. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy mi volt a vadászat szerepe a régmúltban, tehát egészen visszamenve akár az őskorig. Azt azért egy laikus is fel tudja mérni, hogyha mondjuk a vadászat nem lett volna, akkor valószínűleg mi most nem beszélgetnénk itt. Hát hogy nem nagyon maradtunk volna életben abban az időszakban, tehát nyilván akkoriban erre szükség volt. Igen. Hát visszamenve igazából az ember, amióta van, azóta vadászik, tehát eleinte kizárólag táplálékszerzés, illetve önvédelem céljából vadászott. Nem is nagyon volt más választása, mert hogy az utolsó jégkorszak után kezdtük csak meg a mezőgazdálkodást, tehát addig ez volt az egyetlen hússzerzési megoldás, hogy halásztunk, vadáztunk. Nyilván esetleg elhullott állatot is, vagy ragadó általad hagyott maradékot is, de az nem volt friss, szóval inkább a vadászat volt az, amit az ember preferálta eleinte. És hát egy 20 000 éve volt az utolsó jégkorszak, amikor elkezdtünk a mezőgazdasággal foglalkozni, de előtte, amióta az ember lemászott a fáról vadászik, szóval az azóta bennünk van. Utána sem szűnt meg, mert hogy hogy már tudtunk szántani, vetni, aratni, voltak kultúrnövényeink, voltak haszonállataink, háziasítottunk mindenfélét. Viszont a vadon élő állatok, azok még mindig szerették volna, ugyanazokat tenni, amiket mi ettük, tehát hogy a kukoricát azt nem csak mi szeretjük, hanem a vaddisznó is, ahogy a tyúkot azt nem csak mi szeretjük, hanem a róka is. És akkor volt már egy ilyen az ember minden evő. Tehát az ember minden evő, nem ehet csak gabonát, igen. Igen. Az ember minden evő, tehát nem ehet csak gabonát, nem ehet csak húst. Nyilván vannak különleges diéták, hallottam már csak húsevő diétáról, meg csak növényevő diétáról, tehát de ezek extremitások, tehát alapvetően az ember az minden evőnek van, minden evőként alakult ki. És hát ezáltal a mezőgazdaságtól kezdve már még egy szerepe volt a vadászatnak, illetve az őskor óta is szerepe a táplálékszerzés mellett egy ilyen rituális, valahol a férfi válásnak a jelképe az, hogyha valakit már elvisztek magukkal vadászni a többiek, vagy harcra való felkészítés, mert ugye a lándzsával, íjakkal vadáztak, és ezeket használták a harcban is. Tehát, hogyha valaki már eljárt vadászni, és ezeket tudta kezelni, akkor már egy ember elleni harcban is tudta őket használni. Ez nagyjából talán a középkori, hát a középkor elejéig, közepéig nagyjából ez még élt ez mellette, de a középkorra azért már kialakult a vadászkultúra is, tehát már elkezdett kialakulni, hogy ezt nem csak azért csináljuk, mert hogy muszáj, mert hogy különben meghalunk, vagy emiatt válunk férfivá, hanem az emberben akkor már ez a több ezer éves ösztön, több 10 000 éves ösztön benne volt, és ezáltal a szabadidős tevékenységi is vált, tehát főleg nyilván eleinte azok engedhették meg maguknak ezt, akiknek volt erdélyeik, földjeik,
tehát az urak, úgymond az urak vadászhattak. Ők már ezt passzió kikapcsolódásból csinálták, de ettől függetlenül a vadászatnak a többi szerepe is megmaradt, mert nekik voltak úgymond ilyen hivatásos vadászok, akkor még nem így hívták, de voltak fővarászaik, akik ellátták a vargazdálkodással kapcsolatos feladatokat, és emiatt az úr az megengedhette magának, hogy ő csak azt a szarvast teheti el, amelyet neki szimpatikus, neki azzal nem kell törődnie, hogy az állomány mérete az mekkora, az ilyeneket intézi majd a hivatásos erre tartott embere. Szóval ez a középkorig nagyjából így volt. Aztán mostanra már nagyon átalakult a világ, tehát már az ókor óta az ember alakítja maga körül a világot, és manapság már nagyon más a vadász, hát nagyon más azt nem mondanám, de hogy más szerepei, máshogy működik a vadászat, más szerepei is vannak, de mondjuk a vadállomány szabályozása az most is megvan, annyi, hogy most már tudatos, tehát a vadgazdálkodás az most már nagyon tudatosan működik, és úgy van kialakítva, hogy a vadászat hatására gyarapodjon az állomány mennyiségben és minőségben is, ne pedig csökkenjen vagy stagnáljon. Úgyhogy ezzel korábban azért annyira nem gondoltak, mert a középkorban úgy voltak vele, hogy a erdő az a végtelen, a vad az végtelen, tehát hogy nem kell vele takarékoskodni. Most azért már tudjuk, hogy ez nem igaz, nincsen se végtelen erdő, se végtelen vad, szóval nagyon fontos, hogy ezeket karban tartsuk, és ha már mi lettünk a Földön a legbefolyásosabb faj, ha nem is az ura a világnak, de azért elég mély hatásunk van mindenre magunk körül, ezért kötelesség az embernek, hogy a természetet gondozza és ne hagyja magára, mert ha magára hagynánk, annak nagyon rossz vége lenne. Például Afrikában meg lehet nézni, hogy ott ahogy az emberek Afrikát ilyen kalandozásból felfedezték, meg ott átalakították, gyarmatosították, stb. Ott azért elég szépen eltüntették a természeti dolgokat, az állatfajokat is, és ahol azt mondták, hogy nem lehet semmiféle vadászatot csinálni, csak úgy hagyták magára, ott az meg is maradt azon a szinten. Ahol elkezdték Európában is divatos vadgazdálkodási módot alkalmazni, ott viszont gyarapodni kezdett az állatállomány, és kifejezetten jó hatással volt rá. Ez mit jelent, bocsáss meg, ez a vadgazdálkodási mód? Tehát beszéltél arról, hogy azt értjük, hogy mennyiségben hogyan befolyásolja a vadászat a vadállomány, de hogy minőségben. Tehát létezik olyan, hogy kvázi az ilyen hibás idézőjelek közétével példányokat, azokat ki kell lőni, és akkor az nem viszi tovább igen. A génjeit. Pontosan, tehát hogyha minden vadfajnál megvan, hogy miből lehet megállapítani. Nem mindegyiknél lehet, de legtöbbször azért meg lehet állapítani, hogy ez a példány, ez milyen génállománnyal rendelkezik, mennyire hordoz hibás géneket, és akkor ezeket ki lehet venni az állományból. Ez a magyarországi viszonylatban mondjuk legegyszerűbb a szarvasfélék, mert ott az agancs az nagyon jól tükrözi a szarvasnak az egész egészségi állapotát. Konkrétan a betegségeit, a hormon működését, a táplálkozását, majdnem mindent vissza lehet vezetni az agancsának a kinézetéből, és ez alapján lehet kiválasztani, hogy melyik az, amelyiknek olyan génjei vannak, amiket érdemes örökíteni, és melyik az, amelyiket nem. Illetve hát mondjuk a szarvasféleknél a nőstényeknek nem szokott lenni agancsa. Van olyan, hogy van, de az már egy hormonzavar nyilván. De az már akkor eleve probléma. Az már eleve probléma, tehát az önmagában egy nem jó dolog, hogyha ilyen van. De a nőstényeknél például ott, amikor csoportban mozognak, ott úgy alakítják ki egymás közt a hierarchiát, hogy a legjobb, legerősebb van elől, ő vezeti úgymond a csoportot, és utána így erőviszonyban vannak hátrafele lemaradva a többiek, és akkor a legvégétől lehet kivenni azokat, akik úgy gondoljuk, hogy azok nem kéne, hogy tovább örökítsék a adott esetben a génjeiket, bár rajtuk nem látszik olyan egyértelműen, hogy mik a hátrányosságai, de valamiért hátra kerültek a szarvas ranglétrán, szóval van annak egy oka. Illetve a másik, hogy kifejezetten az olyan állatoknál, ahol egy hímre több nőstényű, tehát hogy nem párba állnak, hanem más alapon működik a párzás. Ott a hímegyedeket, ha kivesszük az állományból, akkor azokkal nem fog csökkenni a szaporulat, mert hogy akkor most nem 10, hanem csak 5 szarvasbika fogja megtermékenyíteni ugyanazt a mennyiségű szarvastehenet, tehát hogy az utódok száma azzal nem fog csökkenni.
Viszont amikor nőstényt veszünk ki az állományból, azzal mindenképpen csökken a darabszám. Tehát a darabszámbeli szabályozásnak a módszere például, hogy teheneket vesznek ki a szarvas állományból, de hogy minden más vadfajnál is ugyanígy működik a dolog. Szóval nagyjából ezek a gazdálkodásnak a módszer. Hát az állományszabályozó módszerei igazából, mert van sok mindenre kiterjed, de az állományszabályozásnak ez a fő, nem is tudom, módszertana. Érdekes, hogy beszéltél róla, így összehasonlítottam fejben azzal az ipari állattenyésztő kultúrával, ami gyakorlatilag olyan egyedeket termel, hogy igen, mindegy, csak mennyiség legyen, teljesen mindegy, hogy milyen betegek. Hát a génmódosítást ezt már hagyjuk is, de ez mindegy, csak valami hulladék, mindegy, hogy hulladékot teszünk, csak minél több legyen, és minél több eladható legyen. Aztán nyilván a fele megy a kukába, mert hogy azt nem bírják úgy se adni. Hát igen. Akkor ezzel szerint gyakorlatilag a vadhúsnak ugye is ugye az élvezete is gyakorlatilag abból a szempontból sem mindegy, hiszen az egy nagyon finom eredel. Persze. Erről még nem is beszéltünk egyébként, tényleg, meg előzőleg sem nagyon beszéltünk, hogy tulajdonképpen erre is kitérhetünk, hogy ezt nagyon sokan szeretik, nem véletlenül. Ez egy jó minőségű hús. Kifejezetten jó minőségű hús, olyan vörös hús, ami gyakorlatilag zsírmentes, tehát hogy mivel egészségesen az állat, elég szabadtartású, rengeteget mozog, természetes alapanyagokkal táplálkozik, tehát nem tápszeres, nem szteroidozott akármilyen mindenfélével lenyomott hús, hanem az teljesen tiszta, nagyon magas vastartalmú, szóval az egy kifejezetten egészséges a vadhús fogyasztása. Ellenben nem annyira olcsó, hogyha az ember nem vadász, mert hogy a boltban azért elég jól megkérik az árát. Meg csak akkor itt hadd utaljak arra, hogy viszont amikor meg azt mondják az állattenyésztő oldalról, hogy hát a masszírozott, meg sört itatunk vele, meg zenét hallgatom arra, és 10-szer annyiba ért adják el, mint az egyébként vad állathúst, az azért hát, jó, ami egy sokkal jobb, a legjobb minőségű hús gyakorlatilag, akkor azért egy kicsit ez is elgondolkodhat. Hát igen, azért az egy érdekes, hát ezek általában mindig ilyen szemfényvesztés, hogy nem tudom, Mozartot hallgatott a tehén, attól nem lesz jobb a hús, hogy Mozartot hallgatott. Van, aki elhiszi. Van, aki elhiszi, most ez ilyen, lehet, hogy placebo hatással még jobban is ízlik neki, de egyébként igen, nem. A vadhúsnál jobb minőség nincs. De a jobb minőség nem lesz, tehát hogy azt nem lehet felülmúlni a fogságban tartott állatokkal. Jó, ha valaki, az egy elég szép történelmi áttekintést adtunk, és nagyon örültem neki, hogy azért kitértél erre az oldalára és a dolognak, hogy a középkorban ez azért kvázi a gazdagok sportja volt, ugye, mert ez, talán a köznyelvben ez így terjed, vagy idézőek közé tényleg. Tilos is volt, tehát a... Másnak nem is, hiszen meg hát a földek is az ő kezükben voltak. A földek is az ő kezükben voltak, meg hát fegyvert se szerettek adni mindenkinek a kezébe. És hogy látod azt, hogy ez hogyan alakult a napjainkra? Most anélkül, hogy tényleg különösebben politizálnánk. Tehát, mert hogy lehetne sajnos ennek a témában, minden témában nyilván. Minden témában lehetne nyilván, de mennyire befolyásolja ez mondjuk a közvéleményt, az, hogy ugye mai napig azért ez létezik. Tehát azért lássuk, hogy ez létezik, ez az oldala a vadászatnak, és nagyon jó, amiket elmondtál, és nagyon érdekes, és nagyon jó, hogy ezzel megismerkedhetünk. De ugye a nek a szemében, amit a televízióban, meg itt-ott lát, tehát a médiában, amit lát, az nem ez az oldala, sőt, ezt egyáltalán nem látja. Ez szinte egy ilyen belső tudás, amit most megosztottál velünk, szinte, vagy aki ugye tanulvadásznak, az megtanulja, nyilván, akkor is, hogy esetleg nem fog később vadászni, de akkor megismerkedik legalább ezzel, meg egy kicsit jobban utána néz. De hogy látod ezt, szóval itt a közvéleményre mennyire van ez jó hatással, hogy ez mai napig fennáll ez az állapot, hogy gyakorlatilag hát a sportból vadásznak sokan? Igen, hát ugyebár megmaradt a mai világban is ez, hogy a társadalmi élet legyen az most éppen a gazdagok, a nemesek, a politikusok, ez helyzettől függően, de hogy a társadalmi élet az eljár vadászni, ez megmaradt. Nagyon sokan ebből a rétegből nem is igazán szeretnek esetleg vadászni, vagy nem foglalkoznak vele, csak presztízsből el kell menni, mert hogy meg kell mutatni az ügyfélnek, lehet, hogy nem is nagyon lőnek, csak ott vannak a vadászaton, megjelennek, ez egy társadalmi esemény. Igen, tehát ez megmaradt. Ugye ez a rendszer... És ez érdekes, hogy mondtad, hogy ügyfélnek, tehát ez céges szinten is megy. Persze, tehát ez céges szinten megy, hogy meghívják vadászni. Például ezt... Gesztus. Gesztus, igen, meg hogy például Németországban
ott ezt ilyen hallottam, hogy valaki, egy német vadász volt Magyarországon, és ejtett el aranyérmes talán dámszarvast, ha jól emlékszem, és sőt világrekordot ráadásul, vagy ilyen rekordot, és az a szabály, hogy ezt nem viheti haza, tehát a rekord trófea az ottan a helyi hatóságokat, tehát az államot illeti, helyette egy gipszmásolatot vihet haza, és utána eljött még egyszer vadászni, és szintén sikerült egy rekordot elejteni, amiért szintén nem kapta meg azért trófeát, csak a gipszmásolatot. És megkérdezték tőle, hogy egy következő vadászat alkalmával, hogy nincsen rossz íze vadászni jönni Magyarországra, úgyhogy már kétszer is volt, és ezt sem vihette haza a trófeáját, csak a gipszmásolatát. És erre mondta, hogy neki ezt teljesen megérte, mert hogy az, hogy az irodájában kint lógott az a 2 trófea, az neki sokkal több pénzt hozott, mint amennyit elköltött valaha vadászatra. Tehát, hogy ott például egy üzleti életben is szerepe van annak, hogy ha valaki vadászik, mert nyilván van egy ilyen, tehát hogyha valaki megengedhető magának, hogy egy világrekord dámszarvas vagy mondjuk akár egy őzet elejt, akkor az valószínűleg elég stabil anyagi háttérrel rendelkezik, tehát hogy valószínűleg a státuszszimbólum. Úgyhogy ez még megvan azért, meg nyilván az ősi maradványa annak, hogy az urak a nemesek vadásztak, miért nem vadászhattak a közemberek, annak is egyébként nemrég tudtam meg, hogy ennek egy elég egyszerű magyarázata is van. Az emberben van egy vadászösztön, és ha ez mindenkiben benne van, és ez egy olyan erős ösztön, ami minden mást elnyom. Tehát amikor valaki ezt terápiás célra szoktak, vagy voltak királyok egy vesztes háború után azért mentek el vadászni, mert az alatt semmire nem koncentrált, csak a őt körülévő erdőre, a vadra, és így múlt jelen jövő nincsen, tehát az a kikapcsolódás, ilyen teljes mértékű kikapcsolódás mindenből. Viszont ez egyfajta függőséget is hajlamos okozni az embereknél, és azért annak senki se örült volna, hogyha az összes paraszt a szántásvetés helyett az erdőben kószával rászolgatva, mert hogy akkor nem igazán maradt volna meg semmi a termésből, szóval ez az egyik ilyen magyarázat annak, hogy nem lehetett mindenkinek vadászni, hogy szabályozni érhet, hogy ki vadászhat. Jelenleg egyébként szerintem egyáltalán nem mondhatjuk, hogy a gazdagok sportja csak kizárólag, mert azért eléggé, én úgy látom, hogy egy átlagos keresetből is simán lehet finanszírozni egy vadászatot. Tehát olyan drága sport már, mint régebben vagy. Nem. Nyilván lehet venni egy pár gumicsizmát 350 000 forintért, de ennyiből lehet venni egy használt puskát, teljes felszerelést, és még el is lehet menni vadászni. Tehát, hogy ez... az igen. Úgyhogy az elég éles kontrasztok vannak. És utaltál rá, hogy megbeszéltünk is róla, hogy az őskorra visszamenőleg ez egy ösztön az embernél, a vadászat. Az embernél, vagy pedig csak a férfiaknál? Mert hogy mennyire ismersz női vadászokat, hogy mennyire láttál ott És akkor még beszélünk a vizsgáról is. Igen, akkor erre egyébként ki akartam térni, mert én is úgy gondoltam, hogy ez kifejezetten a férfiaknak a szabadidős tevékenysége, de a tanfolyamon közel az 1/3 nő volt a résztvevőknek, és ráadásul fiatal, tehát hogy 20 éves nők, mert egyébként a nőkben máshogy érdekes volna, a nőkben is benne van ez a vadászösztön, de bennük általában kicsit másképp. Régen is voltak egyébként női vadászok, csak akkor még ritkább volt, de egyébként bennük valahogy másképp. Most az érzékenyítő filmekben a PC-ség miatt most már a hollywoodi filmekben most már gyakorlatilag csak női vadászok vannak, most ott tartunk. Igen, most az jó, ez csak egy bocsánat lábjegyzet, igen. De egyébként nők is ugyanúgy űzik ezt a tevékenységét, mint a férfiak. Nem ugyanolyan létszámban, főleg mert a nőknek meg se fordul a fejében esetleg, mert hogy nem úgy szocializálódtak, hogy ez... Persze, meg hát a természet által sem erre vannak, ők gyakorlatilag kvázi programozó. Igen, egyébként érdekes ezt ezért érdekelt, hogy úgy egyébként a gyakorlatban, meg ugye nem tudunk róla, és csak mi képzeljük ezt, de... A gyakorlatban vannak egyébként, úgyhogy... Érdekes. Kicsit lehet, hogy másképp állnak hozzá, mint a férfiak, de bennük is megvan ugyanúgy a vadászösztön, tehát az emberekben ez mindenkiben megvan. Az más kérdés, hogy ez tehát nem kapcsol be az emberben, amíg el nem megy vadászni. Tehát, hogy ez szunnyad bennünk, mert hogy elvárosiasodtunk, mert a vidékiek is városiasan élnek, tehát már nem, a legtöbb emberben ez nincs meg, és az akkor kapcsol be, hogyha az ember egyszer neki elvadászni, akkor utána viszont már
ez folyamatosan meg lesz benne, szóval ezt nem fogja tudni újra kikapcsolni, ha egyszer bekapcsolta magában. Igen, nagyon eltávolodtunk a természettől, úgy általában elmondható, igen, ez igen. nem csak erre a témára, úgyhogy ez sajnos ez egy probléma. No, és akkor beszéltünk férfi-női vadászokról, de kiből lesz a jó vadász szerinted? Milyen képességek kellnek a jó vadásznak? Ez egy nagyon jó kérdés. Szerintem a legalapvetőbb ilyen emberi tulajdonságok, amikre szüksége van egy vadásznak, az első a türelem, az a legfontosabb, az alázat, az élet tisztelete, mert hogy ezeknél, ez a három az a legalapabb szerintem, mert ha valaki úgy megy vadászni, hogy kudarcnak idé meg, hogyha zsákmány jön haza, akkor az nem jó vadász, mert hogy a vadászatnak nem az a lényeg, hogy mindenképpen valamit hazahozzon, hanem hogy tehát, hogy kint van a természetben, megfigyeli, néha a vad is nyer. Tehát van, hogy a vadász nyer, van, hogy a vad nyer, ez egy ilyen dolog. El kell fogadni ezt is, hogy ha vad nyert, és nem sikerült semmit hazahozni, ezzel minden kudarc, a vadászat az sikeres volt, minden régben az ember jól érezte magát rajta. Szóval ez... Tehát, hogyha vadászatra megy az ember, akkor nem ölni megy, hanem akkor gyakorlatilag jól érezni magát, ott a természettel egyé válni egy kicsit. Igen, tehát és akkor ragadozóvá válik egy időre, és a ragadozó sem mindig ejt el zsákmányt. Úgyhogy ezért nagyon fontos a türelem, és hogy megértse az ember azt, hogy nem mindig lehet nyerni. A másik az alázat, hogy meg kell értenünk, hogy a természet az úr, tehát nem mi vagyunk a főnökök, hanem minket körülvevő világ, és nem állunk egyáltalán a természet fölött, mi benne vagyunk ebben a nagy hálózatban, amit ökoszisztémának hívunk, de egyáltalán nem uraljuk, és nem vagyunk a főnökei se a fáknak, se a szarvasoknak. És hiába vadászunk sok éve, hiába olvastuk el az összes könyvet a világon, amit kiadtak vadászattal kapcsolatban. A természetből mindig tanulunk valami újat, tehát hogy mindig nyitottnak kell lenni arra, hogy igen, ezt még nem tudtam eddig, vagy ebben tévedtem, és ezt el kell fogadni, hogy a vadász élete végéig tanul, hogy a jó pap. Tehát ezt nem lehet máshogy csinálni, illetve az élettisztelete az azért fontos, hogy oké, hogy azért megy a vadászember az erdőbe, hogy valamit elejtsen, és azt hazavigye és megegye, de nem azért megy, hogy kiírtson bármit is, vagy hogy többet vegyen el, mint amennyit kéne, vagy olyat, amit nem kéne, tehát hogy úgy tanulja meg úgy elvenni a természetből, hogy azzal károsítani nem károsítja, és értse meg, hogy miért fontos az, hogy ő ne menjen ki mondjuk illegálisan orvadászat céljából ne mászkáljon ki az erdőbe, mert hogy amiket úgy ért el, hogy nincsenek benne a vadgazdálkodási tervben, azokat úgy veszik ki az állományból, hogy erről nem tud esetleg a vadgazdálkodó, nem tudnak vele számolni, tehát ezzel már önmagában így problémát okoz, azon kívül, hogy illegális nyilván, és az hát ez büntetendő. De az orvadászat minősül, illetve az ember könnyen beleesett abba a helyzetbe, hogy mondjuk tegyük fel, van egy vadkacsa vadászat, ugyebár annak napi 8 darab a limitje, egy vadász egy nap 8 darab tőkés részét ejthet el. Tehát, hogyha benne van, az jönnek csak, hogy húznak a kacsák, és ő nagyon benne van, és még egyet, és már nem is számolja, csak lő, mert teljesen magával ragadja a vadászláz, igen, tehát, hogy és ha nem tudja kontrollálni magát, akkor bizony beleszalad abba, hogy lelőtt 15 kacsát, amivel nem is az a legfőbb probléma, hogy csak 8 lett volna szabad, már nem nyilván az is egy probléma, de hogy neki nem volt annyira szüksége, nem kellett volna ennyi kacsát elejtenie, mert hogy a 8, sőt igazából 4 is bőven el lett volna az aznapi, vagy a másnapi vacsorához, ebédhez, tehát hogy de ezt akkor ott nem gondolja át, amikor ott jönnek és megvan, és még egy, akkor úgy nincsen, könnyen elveszi az ember maga fölött a kontroll, tehát ezért fontos a türelem, az önfegyelem, az alázat. De ez a szabályozás, ez nyilván arról szól, hogy akkor ilyenkor valami büntetést kell fizetni. Vagy nyilván ilyenkor büntetés kell, tehát az megvan a büntetési vétele. Igen, van szankciója. Ennek van szankciója. Nyilván persze van olyan, hogy az ember tévedésből, vagy esetleg el tudom képzelni ezt, hogy mondjuk a sörétraj meg volt a 7 kacsája, és a sörétraj véletlenül még egyet megsebed, és akkor már 9 lett, mert a 7-hez 2 került, nem csak egy, de attól függetlenül ennek mindig van büntetési tétele, akkor is, ha az ember nem direkt csinálja. Szerencsére egyébként ritkán hallok olyat, hogy valaki tudatosan csinál ilyesmit, vagy tudatosan ejt el olyan állatot, ami esetleg nem lett volna szabad. Persze van ilyen is, tehát hogy ilyeneket is hallani,
de szerencsére azért én úgy látom, hogy a többsége a vadászoknak, a nagy többség az ezeknek a előbb említett képességeknek a birtokában van. Jó, ha valaki kedvet kapott hozzá, most akár ezek alapján, amikről beszéltünk, amiket elmondtál, akkor milyen feltételei vannak annak, most azon túlmenően ugye anyagi meg ilyenek, amikről beszéltünk, tehát nem tudom, ugye beszéltél a vizsgáról például, hogy az mindenképpen kell hozzá. Igen, hát ugyebár alapvetően Magyarországon... Meg a fegyverrel kapcsolatos is gondolom van valami. Igen, tehát az a magyar és nem magyar állampolgár tehet vadászvizsgát, aki magyar nyelven tehet csak vizsgát, aki betöltötte a 17. életévét. Tehát erre lehetősége van akkor külföldi állampolgár? Külföldi állampolgár is. De magyarul kell letennie a vadászvizsgát nyilván, és hát a feltétele, hogy teljesítse végigcsináljon egy tanfolyamot, tehát az kötelező, az nem opcionális, azt muszáj végigcsinálni a tanfolyamot, és utána nyilván sikeres gyakorlati és elméleti vizsga után válthatja majd ki a vadászjegyét. Jó, és a fegyvervizsga az ennek része, vagy külön? Része, az ezzel együtt jár. Tehát, hogy a vadászvizsgánál a gyakorlati rész az igazából egy lőtidi gyakorlat, és ott végzik el a pszichológiai vizsgálatot is többnyire. El lehet végeztetni külön is, de kényelmesebb, hogyha legalábbis ahol én vizsgáztam, úgy volt, hogy a pszichológus oda volt hívva a gyakorlati vizsgára, és amikor valaki meglőtte a vizsgát, akkor utána a pszichológussal elbeszélgetett, hogy az kiállítsa a papírt róla, és akkor ugye a vizsga végén már minden papírral együtt tudott hazamenni a vizsgázó. Ez fontos, a pszichológus, ezt említsük meg, mert ezt is sokan nem tudják, hogy ezért ez nem úgy van, hogy csak bárki. Persze, tehát az kell egy pszichológiai vizsga, illetve a lőtérő vizsgán is nem csak azt nézik, hogy mennyire jól lő az ember, mert egyébként nem túl magas a követelmény a lövéstudással kapcsolatban. A sörétes puskával 15 korongból kell eltalálni 5-öt a sikeres vizsgához, illetve golyós puskával, távcsöves golyós puskával, egy 50 méteren lévő céltáblán kell elérni a 21 pontot, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy az ekkora táblát el kell találni a 3-szor. Tehát, hogy ez nem kifejezetten magas ilyen téren az elvárás, viszont a fegyverbiztonságot, a biztonságos fegyverkezelést azt nagyon nézik, és azért egyből buktatnak, hogyha valaki olyasmit csinál, ami nem felel meg annak. Tehát hallottam ilyet, hogy valaki a sörétes puskával való vizsgán meglőtte az 5. korongot, nagyon rástresszel, nagyon örült, hogy végre meglett, és puskával a kezében hátrafordult a vizsgabiztos, hogy akkor meglette. És hát mondták, hogy az 5 meglett, de a vizsga az nem, mert hogy a puskasövét nem lehet akármerre forgatni, azt a pálya felé kell tartani mindig. Úgyhogy a gyakorlati követelmény az ez. Utána van egy elméleti vizsga, itt elég alaposan számon kérik a tanfolyamon leadottakat. Van egy írásbeli része, ahol van egy ilyen 50 kérdésből álló feleletválasztós beugró, ebből, ha jól emlékszem, 10 lehet téveszteni. Majd van egy másik írásbeli szakasz, ahol vadászati lényeket kérdeznek, ebből nem lehet téveszteni, itt nincsen hibahatár, és ha valaki ezeken átmenne, akkor utána van a szóbeli része, ott nagyon már nem buktatnak, ott igazából azt nézik, hogy én úgy vettem észre, hogy arra kíváncsiak, hogy rendszer szinten érti az ember, hogy mit tanult, vagy csak bemagolta és visszabefögi, amit előző este lenyelt. Tehát, hogy ott ez igazából a lényege. És most nem magam miatt kérdezem, mert én mondjuk nem tervezek ilyesmit, hogy letegyem a vadászvizsgát, de hogyha valakinek megvan, mert nekem megvan a fegyvervizsgám sörétesre is. Most, hogyha megvan valakinek egyébként a fegyvervizsgája és sörétesre is, akkor amellé már csak egy vadászvizsgát kell tenni, vagy a vadászvizsgán ugyanúgy puskával lőni, minden, tehát úgy végig kell csinálni. Ezt nem biztos, hogy ezt tudod, mert ugye ezt nem is beszéltünk erről, de ez most így felmerült bennem, hogyha valaki esetleg így van, mert vannak így páran, akik ezt nézni fogják valószínűleg ezt a videót a nézők között, mert hiszen ez egy bizonyos kört érdekel leginkább, aki mondjuk fegyverrel egyáltalán foglalkozik, és nekik meg lehet a vizsgájuk már, hogy emellé, mert most például csak egy érdekességképpen említem, mert majd nem titok, hogy majd fogunk beszélni a védelem témakör és fegyveres védelem, nem ebben a videóban, hanem majd talán egy másik beszélgetés során. És most például nemrég azt tapasztaltam, hogy az előtöltős múzeális fegyverekre ugye a fekete lőpor és a töltet az engedélyköteles.
Igen. És nem, hogy engedélyköteles, de ráadásul vizsgaköteles is. És ugye rákérdeztem arra, hogy és hogyha valakinek megvan a komplett fegyvervizsgája, és sörétesre, meg mindenre megvan, akkor annak ez külön, és mondták, hogy az itt semmit nem számít. Tehát előtöltésnek külön le kell vizsgázni. Tehát gondolom azért, hogy a vadász vizsgának is ez a lényeg, hogy ez egy kompakt dolog, mert azért a fegyvervizsgálat azért nincs agyaggalamblövészet, meg ilyesmi, szóval gondolom, hogy akkor ez itt feltétel, és ez nagyon jó, hogyha ez így van, mert... Igen, ez nem váltható ki, tehát én úgy tudom, hogy ezt nem lehet kiváltani ezzel, hogy valakinek már megvan. Esetleg, hogyha azt tudom elképzelni, hogyha valaki mondjuk esetleg akár a amatőr szinten is sportból agyaggalamlövészettel foglalkozik, a skit lövészetet csinál, lehet, hogy a lőpályán igen, tehát lehet, hogy azzal kiválthatja esetleg, de nem szoktak ilyet. Sőt, aki mondjuk vadászíjász szeretne lenni, annak is meg kell csinálni a fegyveres vizsgát a vadászengedélyhez. Ez egy... Volt idő, amikor tehát nem olyan régen ezt sikerült kivenni, mert hogy aki nem akar fegyverrel vadászni, annak miért kell még ezt a vizsgát is megcsinálnia. Azon kívül plusz master azért ez egy költséges dolog, mert hogy el kell járni lőtérre, gyakorolni kell. Tehát hogy az nagyjából olyan minimum 100 000 forint, mire az ember eljut oda, hogy a vizsgát lehet tudja tenni a lőfegyverekkel, és ezt nem is fogja használni, mert így fog lőzni, vagy esetleg solymászattal fog foglalkozni, és akkor szintén nem. Tehát hogy ez bár mondjuk azt mondtam, de igen, tehát a solymász vizsga is egy kiegészítő a vadászvizsga mellé, hogy a vadászíjász vizsga is egy kiegészítő a vadászvizsga mellé. Tehát, hogy a vadászvizsgához mindenképpen kötelező a sörétes gúlyos fegyverrel megcsinálni a vizsgakövetelményt. Ez nagyon helyes. Ez akkor látszik, hogy azért ez egy elég komoly kitétel, és ráadásul ugye Magyarországon, ha jól tudom, akkor gyakorlatilag éles ilyen fegyvert azt nem is tarthat, szóval még tartásra sem adják meg az engedélyt. A törvényi lehetősége megvan, majd erről is beszélünk majd másik beszélgetésben, de csak akkor tarthatsz ilyet, hogyha vadász vagy sportcélra, amihez vagy vadász szervezetnek, vagy sport egyesületnek kell az, hogy a tagja legyél eleve, igen. És az ő ajánlása, hozzájárulása kell, és ők mondják azt, hogy igen, ő szeretnénk, ha felkészül mondjuk versenyekre, ilyesmi, és akkor ő szeretne tartani, és ő neki igen lehet adni engedélyt, és ebben az esetben bírálják el egyáltalán. Ezt így kell beadni. És ezen kívül ezt akkor jól tudom. Igen, tehát ez már egy szerepe az ilyen szervezetben való belépésnek, hogy gyakorlatilag csak így juthat élességben az ember. És ezen kívül van-e valami szerepe, mit tudsz erről ezeknek most nem a sportról beszélek, nyilván a vadászatról, tehát nem a sportlövő szervezetekről beszélek, hanem a vadász szervezetre, nem tudom. Tehát az, hogy tagja az ember, az valami előnnyel jár. Hát ugyebár van a vadászkamarai tagság, ez nem opcionális, tehát minden évben meg kell újítani a vadászkamarai tagságát az embernek, mert ezzel ők állítják ki a vadászjegyet, és azzal a vadászjeggyel és a fegyvertartás engedéllyel együtt lehet fegyvert tartani. Tehát, ha mondjuk elfelejteném február végéig kiváltani az idei vadászjegyemet, akkor otthon a fegyverek, amiket tartanék a szekrényben, azok illegálisan lennének ott tartva. Hiába volt nekem már 10 évig arra engedélyem, hogyha nincs érvényes vadászfegyverem, akkor nem lehetnek fegyverek. Tehát akkor lehet éles fegyvered vadászatra, ha papíron legalább te vadászol is. Igen. Jó, ez nem kell elejárni vadászni, de meg kell, tehát a vadászkamaránál ki kell váltani a vadászjegyet, és akkor lehet csak nálam otthon vadászatra használható fegyver. Ez a feltétele ennek. Igen. Ezt is nagyon sokan nem tudják. Nem, főleg a fegyverellenzők, meg stb. Ilyen részleteket nem tudják, hogy ezt nem. Tehát nem lehet csak úgy, akármiért nyilván édesapám például sportlövész volt, neki ezért voltak otthon sportlövészetre alkalmas fegyverei, de neki például vadászatra használható fegyverei nem lehettek. Hiába a sportlövész, az egy másik kategória. Világos, arra csak azt a fegyvert lehet, és azok általában azért egy kicsit más csak is azok a fegyverek, nem? Egy kicsit azért, tehát ott speciálisabbak egy kicsit már így kinézetre is. Nem feltétlenül, mert hogy a sportlövészetnek is rengeteg ágazata van, tehát hogy tehát nyugodtan lehet egy klasszikus mondjuk a sportlövészet céljából lehet tartani egy sima 90 mm-es Glockot mondjuk, ami egyébként egy teljesen általános pisztoly, nem kifejezetten az olimpiai sportlövészetre kifejlesztett fajta, de ott főleg nyilván a puskáknál például a kaliber az, ami meghatározza, hogy
nem tudom pontosan mi a legnagyobb, de általában ilyen 22-es long rifle vagy ahhoz hasonló kaliberű puskákkal lehet sportlövészetet végezni. A vadászatban ennél jóval nagyobb kalibereket használnak, a golyósnál azokat már nem lehet sportlövészeti cél. Vagy hát a speciális ilyen, azt hiszem van egy, de nem tudom milyen neve, de van egy sport, ami gyakorlatilag ilyen mesterlövész szetthez hasonló, hogy nagy teljesítményű golyós puskával kell kilométerekre lévő célt eltalálni, és ehhez a sporthoz lehet tartani nagy kaliberű golyós puskát. Olyat, amit vadászatra is lehet használni, de ettől még vadászni nyilván nem mehet el vele. És például, ha valaki vadász engedélyére, vagy vadászjeggyel rendelkezik, akkor tarthat sörétes puskákat és golyós puskákat, és a nagy teljesítményűeket nyilván. De hogyha sportolói oldalról szeretné, akkor külön kell a skeetlövészet, egész mondjuk egy skeet sportlövő klubnak a tagjának lennie, és külön erő annak, ahol a nagy teljesítményű puskával tudsz sportolni, szóval ez jóval bonyolultabb, és meg hát éneket azért nem szokott olyan, aki nem akar semmit csinálni, a puskával csak tartani otthon, szóval így ez azért van egy kitalálva, mert hogy ha van puskád, akkor oké, mondd meg, hogy miért kell neked az a puska, és hát akkor tehát, hogy megadják, csak hogy mondd meg, hogy miért. Tehát ha csak úgy azért, hogy legyen a szekrényben, azért nem adják meg, ami egyébként szerintem egy jogos dolog. És a távcsőhasználatnak mik a nem is tudom, tehát sokat hallottam arról, hogy a távcsővel nem lehet mindenre menni, tehát nem lehet mindenre vadászni, meg nem minden esetben etikus a távcsőhasználat, ugye nem adja meg a vadnak az esélyt, bizonyos vadaknak, nem tudom, ott mik vannak, mert a puskatípusokról beszéltél, csak még ez engem például nagyon érdekel, hogy ez a távcsöves dolog. A távcső használat az egyébként minden vadfajra lehet vadászni távcsővel, akármilyen sörétes puskára is szerelhet az ember távcsövet, hogy ennek most mennyire van értelme, vagy mennyire nincs, azt ő eldöntheti. A vadnak esélyt nem azzal adunk, hogy távcsővel vagy anélkül lőjük meg, hanem azzal, hogy milyen közelről. Tehát ugye bár szokták mondani, hogy a vadászat a vad érzékszerveinek a hatótávolságán belül kezdődik meg. Tehát, hogy nyilván olyat is lehet csinálni, hogy kilométerekről arrébb egy hegytetőről ott a valóban erre célzott, aki azt mondta, hogy nem etikus, igen, mert hogy az már nem feltételezett távcsőhasználat, hogy távol akarsz maradni a történésektől. Tehát az már nem etikus, de hogyha oda kell menni hozzá elég közel, ki kell játszani a szaglását, a hallását, a látását, az ösztöneit, ott ezzel adunk esélyt. Neki ha már sikerült olyan közel mennünk hozzá, egyébként nagyjából olyan 120 méteren belül van az etikus távolság, mert meg ugye ez az embernek a lőképességétől is függ, tehát hogyha valaki hiába 120 méterről már azért ugye el lehet találni, de ha ő maga csak 80 méteren belül tud pontosan lőni, akkor neki nem etikus 120 méterről meglőni azt az üzet, amit látott, mert hogy nem úgy fogja eltalálni, ahogy kéne. Ugyebár ez is egy szabály, hogy a vadat úgy kell elejteni, hogy annak a lehető legkevesebb szenvedés és a legkevesebb stresszt okozva. Tehát, hogy lehetőleg az a legjobb, hogyha úgy találja el, hogy a vad már nem is hallja a lövést, mert mire odaér a hangű, már régholtan esett össze. Tehát, hogy ez az ideális, de azért nyilván ez nem mindig jön össze, van, hogy az ember hibázik, és ezt azzal lehet csökkenteni, hogyha csak olyan távolságra lő, amit biztosan tud. Arról nem is beszélve, hogy ha olyan messzeségből, amit nem lát be esetleg, akkor egy tévesztés esetén azt se tudja, hogy a vad mögött merre száll el majd a golyó, ami egyébként akár 5 kilométerre is el tudsz hordani, aztán mondjuk ennek meg ott van az a szabály, amikor egy nagy vadvadászatnál, amikor az ember meglátja mondjuk a szarvast, és hogy eldönti, hogy azt ő lőheti, és szeretné is meglőni, meg kell nézni, mi van mögötte. Tehát csak akkor lőheti, hogyha mögötte van egy vastag fal, vagy egy ilyen kis föld, tehát látszik, hogy hol fog megállni a golyó, amikor elhagyja a vad testét, vagy esetleges hibázás esetén is hol fog becsapódni a... Nagyon érdekes, amit most mondasz, mert pont nemrég volt egy ilyen vadászbaleset, azt nem tudom, hallottad, de amikor valami 2 kilométerre egy valami faluba, ott az erdő szélén lévő faluba, ami átment ugye a vadon a lövedék, és eltalálta
nem tudom, egy hölgyet, azt hiszem, nem is tudom, de meg is halt. Meghalt, igen, tehát a saját kertjében fejbőlte 2 kilométerről. Nem tudom, teregette a ruhákat, igen. Szegény, meg mit tudom én is akkor. Ehhez azért kell egy iszonyatos nagy balszerencsé. Tehát, hogy ez elképesztő. De ezek a szabályok nem véletlenül vannak ezek a szabályok nem véletlenül vannak kitalálva, hogy nem lehet csak úgy lőni, hogy ne tud, mi van mögötte, mert ilyen, ez megtörténhet. Klasszikus eset például, hogy mondjuk a domtetőn meglátja az ember az őzet, és hát az tök jó, ilyen kontrasztos is, ott nagyon szépen látja, de ha a domtetőn, ha esetleg át is megy az őzön, hát a dom mögött nem látja, mi van, ott az bármeddig elmegy. Szóval ezért van szó, hogy úgy kell, hogy lássa az ember, hogy mi van mögötte, hol fog becsapódni a lövedék, ha esetleg átmegy a vad testén, és csak így meglőni. Különben akármennyire is adja magát a helyzet, itt is az önfegyelem, hogy hiába adja magát nagyon a helyzet, hogy most ez nagyon jó lenne, mert pont olyan, meg pont ott van, meg pont úgy áll, meg pont, de hogyha nem látod, hogy mi van mögötte, akkor inkább nem. És akkor el kell engedni. És rengeteg szabályt említettem el, meg ugye utaltunk is a régmúltra, amikor elkezdtek kialakulni a különböző szabályozások és a különböző kultúra, tehát a vadászkultúra. Hogy látod te azt, hogy a napjainkban a vadászok mennyire ragaszkodnak ezekhez a múltbéli szokásokhoz, mennyire tartják a vadászhagyományokat, például ugye van a tiszteletadás az elejtett vadnak, stb. Tehát, hogy ezeket így mennyire, tehát ugye a trófákkal kapcsolatosan is, amit mondtál, tehát hogy ezeket így mennyire tartják manapság? Van ez még, vagy csak tényleg van egy ilyen kemény magasztán a többségben azért? Van nyilván nem mindenki egyforma szinten meg egyforma módon csinálja, de az senki a vadnak a tiszteletet mindenki megadja, amikor elejtette. Ennek megvan egyébként hát egy ilyen nem tudom mennyire... Valamennyire rituális. Rituális, tehát nincs törvénybe iktatva, de Magyarországon az a szokás, hogy amikor elejtik a vadat, most a nagy vadászatról beszélek alapvetően, el kell rendezni a terítéket, tehát hogy ez úgy néz ki, hogy először, ugyebár ezért kell kalapot vinni a vadászatra, egy gajat letörünk a közelben valami bokorról, fáról, azt a sebvérben megvérezzük, megmártjuk, és betűzzük a kalap mellé, ez a kalaptöret. Ez úgymond egy ilyen előtrófa, egy ilyen jelzés, hogy megjelölöm magam, hogy én elejtettem ezt az állatot. Utána a következő, hogy az állatot a jobb oldalára fektetve, a fejét a háta felé fordítva helyezzük el, hogy nem tudjuk, hogy esetleg, tehát hogy ne egy méltatlan pozícióban feküdjön előttünk. Illetve utána jön, hogy a sebet, hogyha felfelé néz a seb, akkor letakarjuk egy hasonló ilyen kisebb gajjal. Ennek az háttere, hogy azt mondják, hogy ha letakarják a sebet, akkor a lélek nem a seben keresztül távozik a vadból, és így nem viszi magával az életbeli fájdalmait. Most ez nyilván egy ilyen babonaság rituál, de hogy ez a jelentősége, illetve van még az utolsó falat nevezetű művelet, ami azt jelenti, hogy keresünk a környezetben valami olyan növényt, mint az állat ehetett ilyen táplálékát képző növényt, és ezt a szájába helyezzük, és amikor így elkészítettük a terítéket, akkor kalapot megemelve magunkban elgondolkodunk, tehát nyilván elejtett, tehát megöltünk egy állatot, ez ott van előttünk, és akkor ezt el kell bírálni magunkban, hogy ezt jogosan tettük-e, jól tettük-e, mennyire tettünk úgy, ahogy kellett, hogy ez tényleg szükség volt erre, stb. És ha ez megvolt, akkor utána úgymond ennyi volt a terítétnek a jelentőség. Ezt nem mindenki csinálja így végig, de azért valamilyen szinten így úgy azért tehát valahogy elrendezik, nem úgy hagyják, ahogy volt, többnyire valahogy elrendezik, valamilyen formában beállítják, legalább a sebtöretet felteszik. És ugyebár manapság szokás fényképezni is, már mindenhova telefonnal megyünk a kezünkbe, mindent lefényképezünk, megörökítünk, és ennek is van egy etikettje, hogy amikor el van rendezve a teríték, akkor a vadat azt mely a hátoldala, tehát amikor így a jobb oldalra döntve fekszik, és hátrafele néz a feje, abból az irányból etikus fotózni, hogy ne látszon a hasavaja ott a hátsó része, tehát hogy ilyen méltóságteljes képet adjon róla, és így legyen megőrizve az emléke. És hát trófeás feleséte, nyilván a trófea is egy emléket állít a vadnak és a vadászatnak, és azért a mi kultúránkban ez egy jelentős lépés, de nyilván ezeket nem mindenki egyformán tartja, valamennyit mindenki tart ebből, és hogy ez nem kopik ki az emberből, erre eszembe jutott egy nagyon jó
példa. Ugye a vadásztanfolyamnak része a terepgyakorlat, ahol megtanuljuk, hogy kell egy nagyvadat kizsigerelni, mert hogy ez is a vadász feladata, mert amit elejtettem, ezt is akartam kérdezni, hogy ez is benne van. Egy-két órán belül ki kell zsigerelni, mert különben romlásnak indul. És a gyakorlatra 3 őzet hozott oda a hivatásos vadász, aki évtizedek óta csinálja, tehát hogy nem az első vadászata. Mi talán reggel 7-8 körül értünk ide, addigra már ott volt, tehát hajnalban ment ki ezt a 3 őzet terítékre hozni. És amikor ott voltak, értünk felkészítve arra, hogy zsigereljük, már nem volt rajtuk semmilyen töret, illetve a kalap se volt a fején a hivatásos vadászokban, egyébként meleg idő volt. De az látszott, hogy a seb körül ott volt a maradványa a gallyaknak, a szájuknál, illetve a zsebében volt a kalap összehajtogatva, de ott volt a töret. Tehát, hogy kint volt az erdőben hajnali 5-6-kor, akkor nem tudom, senki nem látta az égvilág egyedül, és mégis mind a 3 őznél végigcsinálta ezt a rituálét. Tehát, és nem azért, hogy nekünk mutassa, mert nekünk már nem terítékként voltak ott, hanem ezután. Szóval hát akkor felhívta volna rá figyelmet. Felhívta volna rá figyelmet. Ez meg nem, igen. Tehát ezt vettük észre, tehát hogy ez nem kopik ki az emberből, mert a vad iránti tisztelet az mindenképp szükséges része a vadászatnak. Jó. És hogyan zajlik egy vadászat? Ugye ezt most a végén kezdtük tulajdonképpen. De hogyan néz ki mondjuk egy hajtóvadászat? Jó, mondom például, tehát ahol vannak hajtók, létezik az egy kicsit talán mozgalmasabb arról beszélni, meg ott vannak ugye a léniáról akartak majd kérdezni. Hát ugye vannak, amiket említettél, ez a hajtásterelés, ezek társas vadászati módok. A hajtás és a terelés között egyébként annyi különbség, hogy a hajtás az mindig vaddisznóhajtás, az egy ilyen komoly, tehát akkor zörögnek, hangoskodnak, csörömpölnek ott a hajtók, mert a vaddisznó egyébként nem, attól, hogy ember beszéd van mellett, attól nem fog megindulni A-ból B-be. A terelővadászat akkor ott vaddisznó is lehet, de ott mindenféle őszszarvas, tarvad, tehát a agancsal nem rendelkezők, tehát a nőstény egyedek, amik ott elejthetők, de ott vegyesen mindenféle van, akár és hogyha egy agancsos rátámad a vadászokra, akkor mi újság van? Hát az agancsos nem fog rátámadni. Az menekül. Ösztönszerűen menekülnek. Magyarországon az egyetlen vadfaj, amelyik hajlamos lehet arra. Végső esetben, hogy ember ellen fordul, az a vaddisznó. Hát ugye hallottunk róla a történetben. Igen, ő azért notórius, meg ugye neki valamiért sokkal nagyobb a tűrőképessége, tehát hogy akár 3-4 olyan lövésre is neki megy az embernek, ami egyébként egyenként is halálos lett volna, de ő még valamiért bírta, még valamiért tudott. Annyi még benne volt, hogy még felborítsa a vadászt és megsebezze. Szóval a vaddisznók hajlamosak erre, de hajtásban egyébként ők is inkább mennek a A-ból B-be. Most a nagy vadászat esetén úgy megy a dolog. Csak mielőtt tovább megyünk. Igen? Talán tévhitet oszlassunk el, vagy ne oszlassunk el. Cáfold, vagy mondd, hogy úgy van. Hogy ugye azt hiszik az emberek, hogy jönnek a hajtók ellenkező irányból, és ellenkező irányból jönnek a vadászok, és a vadászok felé hajtják a vadat. Tehát ugye ez valójában nem így van, hisz akkor lelőhetnék a hajtókat, tehát ez egy veszélyes dolog lenne, hanem úgy van, ugye bár jól tudom, hogy egy vadász, egy hajtó, és együtt mennek, ugye, és itt ugye a lénia szerepe is itt van, de gondolom majd kitérsz. Csak hogy akartam mondani, hogy ez a laikus fejében ez teljesen így van. Magamról is tudom, hogy addig nem értettem hozzá, vagy nem tudtam egy kicsit többet róla, addig teljesen ebben a hitben értem. És hogy nem lövik le őket? Egyébként itt is most különveszem a nagyvad és az apró vadvarászatot. Ezt mondjuk én nem mondtam el, a nagyvad az az őzés, ami attól nagyobb, amely az ősztől kisebb, az apró vad. Tehát a nyúl, a fácán, a róka, stb. Az mind apró vad, az ősz, szarvas, vaddisznó az mind muflon, az mind nagyvad. Nagyvad varászaton van a terelő meg a hajtóvarászat, amiket mondtam. Ott ez úgy szokott működni, hogy a varászokat felelé, előtte megfigyelték az adott vadállományt akár éveken keresztül, pontosan tudják, hogy zavarás esetén hol mennek, és ezen útvonal mentén állítanak fel lőállásokat, ahol meg van szabva, hogy ki mettől meddig lőhet, tehát hogyha ott van a szomszédom előtt, nem lőhetek arra, mert hogy azzal már esetleg veszélyeztetném őt is, tehát hogy mindenki csak a saját maga előtt lévő vadra tehet lövést. És akkor a hajtók azok egy másik, tehát a hajtók a vad sor mögött jönnek, és így hagyják őket, terelik őket a vadászok irányába. És van az apró vad
a különböző hajtások. Ott van ez, hogy például a vonalhajtásban van az, hogy a hajtók és a vadászok egy vonalban csak így egy vadász, egy hajtó, vagy valamilyen sormintában felállva haladnak. Ott például a hajtónak az a szerepe, hogy felzavarja mondjuk a fászánt, aki lusta repülni, és csak végszűkség esetében akar majd felmenekülni a fáradra, ott a bokorba csörög. És akkor de a hajtók közelettére azért, akik a vadászsor között vannak, felugranak, és akkor lehet rájuk lövést tenni. Ez is fontos egyébként most egy kicsit kitérve, hogy apró vadat az csak akkor lehet, akkor szabad lövést tenni apró vadat, amikor az éppen menekül, mert akkor van esélye. Tehát egy ülőnyulat, egy ülőfászánt nem nagy sport lelőni, de nincs semmi esélye, mert észre sem veszi, nincsenek olyan érzékei, mint mondjuk egy gímszarvasnak, vagy egy őznek, tehát nem veszi észre olyan hamar az embert, nem is olyan jó a hallása a szeme, mint egy másik állatnak, és nagyon könnyen lehetne csak így a bokorból kipuskázni őket, és így nincs esélye menekülni. Ha fel van zavarva és már menekül, akkor van esélye arra, hogy a vadász elhibálta, és nekik így lehet esélyt adni, hogy hajtják őket. Szóval ez nem azért kell őket hajtani, hogy az embereket ezzel szórakoztassák, hogy olyan, mint az agyaggalam, csak igazi, hanem hogy ezzel kapnak esélyt arra, hogy megmenekülhessenek, és nyilván minél több vadászat megél, annál jobban repül majd, és annál több esélye lesz a következőkben. Szóval ez az egyik fajta hajtás, ez klasszikusan a vonalhajtás, vagy az U-hajtás, ahol ez szokott lenni. A vonalhajtás az, amikor vonalba állnak fel az emberek, és úgy haladnak sorba. Az U-hajtás, amikor egy közel U alakban felállva haladnak, ennek az a lényege, hogy a felzavart, mondjuk esetleg nyulak fászának, azok oldalra ne tudjanak kitörni, mert hogy oldalt is vannak. Hajtás, hogy egyértelműen előre fele kelljen menekülniük. Illetve van még azt, nem tudom mennyire divat még csinálni, ez a úgymond körvadászat, amikor egy körbe állnak fel és itt azt történik, amit mondtál, hogy körbe állnak fel az emberek, és a kör közepe fele szűkülnek be, és igen, egymás felé lőnek, de mégsem veszélyes, mivel hogy... Apró vagy és lefelé. Apró vagy és lefelé, tehát a horizonton lefelé kerülni. Igen, ezt sem mondtam el a sörétes puskánál szabály, hogy ha valamilyen madárra lövünk, tehát ami fönt van az égen, akkor 45 fok fölé kell tartani a puskát, alatta nem szabad lőni, akkor is ha ott van a fászán, meg kell várni, 45 fok fölé menjen, mert akkor biztonságos. Illetve ha mondjuk nyúlra vadászunk, ami repülni nem fog, de futni igen, akkor meg a horizont alá kell célozni, hogy mindenképpen a földbe csapódjon. A körvadászatnál ott körben állnak a vadászok, egy nagyon nagy körben, tehát nem úgy kell elképzelni, mint amikor az orvodások körben állnak és megfogják egymás kezét, hanem itt egy ilyen hatalmas körről van szó, ahol zárul befelé, és így van az, hogy a hajtók meg a vadászok vegyesen mennek, erre felugrálnak mondjuk a nyulak, és akkor őket lehet kiszeregetni, és amikor a kör már nagyon szűk lett, akkor az, hogy már csak kifelé szabad lőni. Amikor már veszélyes lenne egymás felé lőni, akkor az, hogy hiába megyünk arcra lőni, és ott bent ugrik ki a nyúl, csak akkor lőtek rá, hogyha már mögöttem van, és megfordulok lövést tenni rá. És itt jön szóba a léniázás. A léniázás az mindenféle esetben azt jelenti, amikor a vad áttör a hajtó és vadászok alkotta soron formáció, és hát meg kell fordulni a vadásznak, mert a háta mögött van. Na most ehhez a puska a kezébe van, és fordul vele, de ezzel áthúzza a mellette álló a csövet, és az nem egy jó dolog. Még ha ezért kérdeztem egyébként, mert hallottam egy ilyen vadászból esetleg, amikor egy vadász lőtt le egy másik vadász emiatt, mert lekövette. Ez előfordul, erre sem van a szabály, hogy vagy leeresztve, vagy fölemelve a puskát kell megfordulni, de semmiképp se áthúzni a csövet tehát véletlenül sem lőhetnél egyébként, mert hiszen nem áll a csöve a fegyvernek. Igen, tehát ez az ilyen fegyverbiztonságbeli alapszabály mindenhol, nem csak vadászatban, hogy a fegyvercsövet csak arra nézzen, amerre lőni akarsz. Amerre nem szeretnél lőni, arra ne nézzen a fegyvercsöve. Akkor se a töltetlen, akkor se a biztosítóan, mert az a biztos, ha nem néz arra, amerre nem kéne. Meg egy alapszabály is, hogy fegyvert nem fog másik emberre. Tehát és hát fegyvert nem fog másik emberre. És hogy nincs töltetlen fegyver. És tovább igen, nincs töltetlen fegyver. Itt is egyébként azért van ez most éppen kinyitva. Igen. Mert a sörétes puska akkor töltetlen, ha ki van nyitva. Ha ezt most becsuknám, az töltöttnek számítana, hiába nincsen semmi a töltőnyőrben láthatóan. De attól fogva sehogy nem bírna elsülni. Sehogy nem bírna elsülni, tehát hogy esélytelen. Gulyós puskánál meg ugyebár a forgótúlózáras puskák, amiket használunk, ott meg az, hogy a forgótúlózár hátra legyen húzva. Mert ott hiába van tölteni a töltényerőben, hiába van kibiztosítva vagy sem. Ha hátra van húzva a forgótúlózár, akkor nem tudja elsütni mert ha meg is húzná a ravaszt, és esetleg még el is csettenne
az első időszeg úgyse érné el, mert több centi van közte is a hüvelyk között, szóval ezeknek ez a szabálya. Szóval ez mindenképpen, ez most töltetlen, ha becsuknám, töltött lenne. Szóval igen, visszatérve az alapkérdésre, a léniázás az, amikor áthúzza az ember, illetve van még egy másik, a társas apróvadászattal kapcsolatos fogalom, amiből szokott még baleset lenni, sőt kettő van, az egyik a zsákolás, a másik a kapuzás. A zsákolás azt jelenti, amikor lemarad a sortól, ezáltal a sorban egy zsákot csinál, de ez akkor fordul elő, amikor például meglőtte a nyulat, az ott van, és hát ő azt felveszi, mert hogy de nem várják meg, hogy felvegye a nyulat, vagy bekösse a cipőit, mert a sor az megy tovább. Ezáltal ő hátrébb van a többiektől, viszont így már, hogyha itt tenne a lövést, akkor előtte van a vadászsor, nem pedig mellette. Ez azért veszélyes, illetve a kapuzás az, amikor a sorban nem a helyén marad, hanem jobbra vagy balra eltolódik. Olyan célból, hogy a valamelyik menekülne, az felé, mert nála látja a lyukat, akkor felé fog menekülni. Ez az egyik része az, hogy nem etikus a többiekkel szemben, mert hogy ezzel úgymond előnyben vagyok valamennyire. Másik az, hogy a léniázásnak itt nagyon nagy a veszélye, hogyha erre játszik az ember, hogy mellette akarjon kimenni a vad. Szóval ennek ez a társas hajtóvadászat, a apróvadvarászaton ez a három dolog van, az a léniázás, zsákolás, kapuzás, amiket így nem ildomos csinálni, és egyébként tilosak is. Nagyon jó. Menjünk egy kicsit mélyebbre ettől, mert szerintem ez sokakat érdekel, akik nem foglalkoznak vadászattal, laikusokat, hogy ugye, és itt már beszéltél is, hogy említetted ezt a témát, vagy érintetted ezt a témát, hogy ugye mégiscsak megölünk egy állatot. Tehát ugye itt ez a laikusoknak ugye a legfőbb érve a vadászat ellen, hogy itt lehet egy sok mindenről beszélni. Itt akkor is az történik, hogy egy ember elvesz egy állat életét. Hogy a vadászokban ez hogyan? Tehát, hogy vadász emberben, jó, most lehet, hogy nem pont téged kéne még egyelőre kérdezem, hiszen még ezen nem vagy túl, de biztos vagyok benne, hogy ez, tehát előzőleg már felkészültél erre, tehát valamilyen szinten biztos vagyok benne, hogy beszéltél másokkal, hogy ez hogyan néz ki, meg egyáltalán, hogy ők mit éreznek, meg ilyesmi. Tehát, hogy erről tudsz-e valamit esetleg mondani nekünk, hogy az is egy ember a vadász, tehát, hogy ez hogy csapódik le benne, vagy ő hogyan fogja ezt föl? Mert ugye kvázi hivatalos részét ennek elmondtad, hogy ugye szükség van rá, stb. Meg ősidők tudjuk. De hogy ő ezt lélekben ezt hogyan érinti, vagy hogyan fogja föl, ugye akár valamennyire a spiritualitás kérdését is említve, talán nem tudom. Hát ez egy összetett dolog, és nem mindenki formán működik, viszont aki egészséges lelkületű embernek azért mindig van bűnturata, és mindig sajnálja azt az állatot, amiket elejtette. Az egyik az, hogy amikor elmegy vadászni, akkor pontosan tudja, hogy azért megy, hogy elejtsen egy állatot, és ezzel az életét el fogja venni. Nyilván azt is tudja, hogy ezt valakinek meg kell tennie, ez az egyik része, tehát hogy ha azt az őzet ő nem ejti el, más elfogja, mert hogy a varagazdálkodásban ki lesz számolva, vagy ebben az évben ebből a vadfajnak, ebből a neméből ennyit kell elejteni, akkor azt eredetére kell hozni mindenképpen. Valakinek meg kell, tehát az őz nem élne tovább egy perccel sem, hogyha nem megyek el vadászni. Ez az egyik, amit tudni kell, meg hát ha nem is tudatosan, de benne van az emberben. Ezek a szabályok, amik meg vannak hozva, ezek biztosítanak egyfajta lélektani támaszt is. Igen, tehát ez ugye hivatkozhat magának az ember arra, hogy de hát ezt amúgy valaki is lelőni, akkor miért ne én legyek az. Illetve nyilván tudja, hogy miért megy oda. Abban nem biztos, hogy sikerül is, de mert hogy lehet, hogy nem is lát egy darab varat sem az egész vadászat során. De amikor lövést tesz rá, akkor is, akkor már egyébként, amikor a vadászat megkezdődött, akkor már átkapcsol az ősi vadász ösztön benne, hogy akkor ő már ragadozóvá válik, és a vad becserkészése, megkeresése, felkutatása, közellopózása hozzá, ez már egy ösztöni dolog, tehát itt már nem, ebben a fázisban nem igazán van az emberben ilyenfajta, hogy ilyenfajta erkölcsi agály, mert itt már úgymond viszi az izgalom, hogy vadászik. Az egyébként nem csak vadászatnál van, tehát egy természetfotós ugyanezt érzem, amikor le akarja fényképezni az akármilyen állatot, ami ott van, tehát ugyanez, hogy közellopózni, minél közelebb odalopni magát, kúszni, és nem gondolkodik semmin, akkor csak teljesen erre koncentrál. És
aztán nyilván ráemeli a puskáját és elsüti, és ha azt látja, hogy tűzben rogyott, tehát hogy a dörrent a puska, feküdt a vad és ott is maradt, és nem kell ráduplázni, akkor az egy nagyon kettős érzés. Én nem tapasztaltam ezt, de azért leírásokban, elbeszélésekből ezt mindenhol egy hangon ezt szoktam tapasztalni, ez egy nagyon kettős érzés. Az egyik az, hogy én vagyok a dzsungel királya, ott a szarvas, sokkal jobb a hallása, mint az enyém, sokkal jobb a szaglása, mint az enyém. A személy is lehet, hogy van jobb, mint az enyém. Az ösztönék azok az enyém fölött vannak milliószor, és hát futásban esélyem se lenne. Tehát, hogyha ha megriasztom, akkor az elfut, és nekem esélyem nincsen a közelébe se menni. De mégis nekem csak az agyam van, és ezzel sikerült kijátszanom azt, hogy olyan közel kerüljek hozzá, hogy lövést tudjak rá tenni. Na most a vadászat az két részből áll. Ez az egyik része, tehát a vadászat nagyjából úgymond az egyik dolog, amikor közel értem hozzá. Onnantól jön a céllövés, amikor már el kell találnom annak a szarvasnak az ökölméretű szívét mondjuk, vagy a tüdőjét, az a valami létfontosságú szervezet, általában a tüdő szívtájék, ami szokott célozni, mert ott atrúgy egyből ott marad, mert összeomlik a vérkeringése, és észre sem veszi, és már nincsen, maximum ugrik még egyet így a ösztönből, vagy nem tudom, de sokat már nem megy utána, és ez már a céllövés kategória. Ott már megint mással foglalkozik, és nem pedig azzal, hogy ölt meg, ott benne van még ez a hurrá érzés. Aztán persze, amikor oda sétál hozzá, és látja, hogy ott fekszik előtte kiterülve az a gyönyörű állat, akkor azt is tudja, hogy ezt ő okozta, ő ölte meg, és emiatt bűntudatlanul is sajnálja, hogy így alakult, tehát akkor már ez az én vagyok a dzsungel király, és nyerteményezés átalakul egy ilyen sajnálatba a vaddal szemben, és ebből fakad a teríték elrendezése, az a rituálé, hogy úgy rendezzük, hogy méltóság teljesen legyen, a sebét letakarva, hogy a lelke kellőképpen távozzon a túljárás, stb. Tehát, hogy ez a része már ehhez tartozik, ez a bűntudatnak a megnyilvánulása, a többek közt a terítéknek az elrendezése. Ez nyilván mindenki máshogy éli meg kicsit. Van, aki jobban, van, aki kevésbé. Biztos, hogy van, aki nem csinál belőle ennyire lelki ügyet, valaki meg még jobban, tehát ez változó, de ez zajlik le az emberek lelkületében általában. Na jó, akkor a mélységekből ennyi. Ja, gyakorlatilag ezt alaposan kiveséztük. Nagyon, nagyon klassz, hogy ezt így elmondtad, mert tényleg olyan szempontokat világítottál meg, amikre én sem gondoltam volna, pedig most már jutóak azért elmondhatom a nézőnek, és azért valamennyire én is tájékozott vagyok a témában, te már tudod, hiszen beszélgettünk ilyenekről. És tényleg olyanokat mondtál, hogy elképesztő. No de, azt szokták mondani, hogyha a színpadon van egy pisztoly, vagy puska, annak el kell sülnie. Jó, idáig nem fogunk elmenni. De a lényeg, hogy annak szerepe kell legyen a darabban. Úgyhogy lassan rátérünk erre. Még egy rávezető kérdést gyorsan előtte fölteszek, tényleg csak nagy vonalakban. Nem belemenve itt a szakmai részletekben nagyon. Hogy nagyjából melyik vadra, milyen fegyverrel? Alapból ugyebár... Mert ugye említetted már ezt, csak... Igen. Egyébként szerintem így kimondani, én nem mondtam ki, csak lehetett sejteni az utalásokból. A apró vadra csak sörétes puskával vadászunk, illetve nagy vadra csak golyós puskával. Ennek az oka, hogy ha egy apró vadra lőnénk golyós puskával, abból nem sok maradna a konyhára, mire... Azt kiszonyegetni egy akkora állatból azért az sok sikert. Igen, meg hát a sörétes puska az nyilván más cél szolgál, más hatótávja is. Szóval a sörétes puskával apró vadra, a golyós puskával nagy vadra. Ezen belül a kaliberek azok nagyon változóak. A sörétes puskánál az egyik érdekesség, hogy minél kisebb a kaliber szám, annál nagyobb a cső átmérője. Nem tudom, hogy elmondjam el, mert szerintem egy lényegtelen, hogy miből számolják ki. A lényeg az, hogy ez így működik, de ez viszont a sörétszemek nagyságát nem befolyásolja. Tehát kicsi és nagy sörétszemeket is lehet lőni 12-esből, 16-osból, 14-es puskából is. A sörétszem mérete az mi? Az állatnak a méretétől függ. Tehát mondjuk egy vadlibát, vagy ami nyilván egy jó nagy darab madár ellen, azt nem akkora söréttel kell lőni, mint mondjuk az ekkora foglyot. Ami szétszaggatná. Igen, nem sok maradna belőle. Igen. Úgyhogy
Szóval itt a kaliber az nem határozza meg azt, hogy milyen állatfajra lehet vele lőni. A golyós puskánál ott már más, ott a kaliber az egyértelműen megszabja, hogy mekkora méretű lövedék kerülhet ki abból a puskából. Ott is a kisebb kalibert a kisebb állatokra, a nagyobbat a nagyobbakra szokás használni. Úgyhogy ott is nagyjából nem tudom, talán 6,5 mm a legkisebb kaliber, amit vadászatra lehet használni a golyós puskában. A legnagyobb meg 9,3, de között a világ összes kalibere, ami létezik, az előfordul, szóval ezt így felsorolni is kevés lenne egy műsor. Egyszer láttam egyébként erről egy YouTube-on egy műsort, ahol egyébként egy vadász és egyben katona is mesélte konkrétan a kalibrekről volt szó, de hát ő is csak egy nagy vonalakban felsorolt egy csomót, de még azok sem fedik a teljes skálát. Egyébként a legtöbb vadász én úgy látom, hogy ilyen közepes kalibert választ, mert az jó még a kicsire is, meg még a nagyra is, tehát még egy ginszarast is elejét, de még az őzet sem roncsolja teljesen szét, szóval ez mondjuk ilyen a 308-as Winchester vagy a 3006-os Springfield, ezek ilyen klasszikus általános. Ezeket talán még így laikusok is. Igen, de ezek jól csengő nevek. Ezek ismertek, hogy a Mausernek a 857-es az is, mondjuk az már egy nagyobb, tehát az már egy nagyobb kaliber, de ezeket szokták leggyakrabban használni. Jó, és te miért pont ezt a fegyvert választottad? Van ennek valami külön soka? Ugye először is mondjuk egy sörétes, ugye, a történet? Igen. Kapásból. Egyébként, ha nagyon egyszerűek akarunk lenni, hogy hogy honnan indult, hogy ezt választottam, azért, mert szép. Tehát, hogy egyébként a Fehován voltam kint tavaly, és ott az egyik standon láttam meg, nem is egy fegyver volt, hanem a Browning és a Winchesternek a közös ilyen kiállító részlegén láttam meg. Ez is biztos, hogy mond valamit ez a két név. Igen, tehát ezeket azért az ember már hallott, ezek ismertek. Egyébként ez se nem Browning, se nem Winchester. Ez egy török gyártmányú Kovsa márkájú sörétes puska. És hát az első az volt, hogy megláttam, hogy ez egy milyen szép darab, és akkor levettem, kézbe vettem, forgattam, nyitottam, csukottam, és nagyon kézreállt, nagyon kényelmes volt. De hát úgy voltam vele, hogy oké, az szép puska, meg kényelmes is, de valószínűleg akkor ára is van, és nem egyébként, tehát hogy kifejezetten nagyon jó árban volt, úgyhogy úgy döntöttem, hogy nekem ez jó lenne, de nyilván akkor, hogy nem vettem meg, hanem a interneten megkerestem ezer okot, hogy miért ne vegyem meg, és nem találtam elég ellenérvet, úgyhogy akkor erre esett a választás. Igen, mert ott valami turpisság kell, utána nézek, és csak utána. Jó. Igen, úgyhogy ezért esett pont erre a választás. Tehát ezért esett pont erre, és akkor nem is volt elképzelés ez ugye a csőelrendezéssel kapcsolatban, mert azt akartam kérdezni, hogy az egy tudatos választás volt-e, hogy ez a csőelrendezés, ugye többféle van ugye a söréteseknél, miért pont ez? Többféle van, ez most a legelterjedtebb. Egészen egyszerűen, mert praktikus oka van. Amikor az ember céloz a puskával, itt csak egy darab cső van, amire célozni kell, és nem takarja ki a látképet a két cső egymás mellett. Aha. Tehát oldalra, igen. Aha. Tehát többet lát az ember, és ezért van az, hogy egyébként BOK-nak nevezik ezt a csőrendezést, vagy angolul az over-under nevezetű, ellenben a dupla puskával, aminek ugyanúgy egymás mellett van ugyanígy két cső, csak egymás mellett. Én már nem emlékszem az elnevezésekre, hogy akartam menőzni vele, de mondom, az meg cikk, hogy utána nézek, aztán úgy benyögöm, de nem. És de azt mondom, hogy van még a 3-as, tehát amin a 3. A drilling, igen. Egyébként van még drilling, meg fearling, ezek a 3-as négycsővűek. A drillingek ott azért már az nem olyan általános, hogy olyanok vannak. Például nagyapámnak voltak olyan drillingjei, mert ő vadászott, ahol fölül volt 2 sörétes cső, alul meg egy golyós. Ez azért jó, mert ő egyébként erdőmérnök volt, de ő nagyon sokat járt az erdőben, és hát az, hogy most éppen apró vaddal vagy nagy vaddal találkozik, az esetleges volt, ezért nem kellett két puskát hurcolni, hanem egy puska volt nála. És teljes értékű volt a golyós is? Teljes értékű volt a golyós. Hát annyi, hogy ismételni nem tudtál, mert hogy ugyan egy lövetű volt. Világos. Ezek azért nagyon drágák általában, mert ha a golyós, ugye itt a csövek külön készülnek el, majd összekovácsolják őket. Teljesen más.
Na most két sörétes csőről rákovásolni egy golyós csövet, úgyhogy tehát először elkészült a golyós cső, mert az újra hőkezdeni, úgyhogy ne hajoljon meg, ne vetemedjen meg, és pontos maradjon, azért az egy komoly technikai kihívás. Tehát ezért van az, hogy ezek már drágák, ritkák, mert manapság azért már kevés olyan van, hogy valaki kimegy az erdőbe, és bármilyen lövi, mert hogy esetleg hivatásos vadászoknál lehetne ennek létjogosultsága, de ott meg általában ezek olyan drága puskák, hogy nem, inkább vesz 2-3 másik puskát, ahelyett az egy drilling vagy firling helyett akár, ahol 4 csöve van a puskának. Nagyon szép darab. Megbeszéltük a műsor előtt, hogy én most itt frappánsan rákérdezek, hogy vajon miért nem kértem azt, hogy kézbe foghassam, és miért kellett volna nemet mondanod, és ugye megbeszéltük azt, hogy na most ezt itt majd jól elmondjuk ebben a műsorban, hiszen tervezzük azt, hogy majd fogunk egy ilyen fegyveres önvédelmi beszélgetést, és legalább egyet, vagy nem tudom, mihez lesz kedvet sorozatot csinálni, de tudod mit? Akkor mondjuk el azt a nézőknek, vagyis tegyük föl most ezt a kérdést a nézőknek, aztán mondjuk el azt neki, hogy majd ott megválaszoljuk, jó? Tehát ott meg fogják ezt tudni. Tehát ugye mi a fegyver átengedés, mi a fegyver átadás, tehát mi minősül annak, mit lehet, mit nem lehet, ezt majd akkor a következő kettőnk közös beszélgetésében majd meg lehet tudni. Jó. Milyen egyéb, tehát a fegyverről van-e még valami esetleg, amit el lehet mondani? Igazából ezek a legfontosabb Egyébként egy hagyományos. Egyébként hagyományos, ez a legdivatosabb megoldás. Most ez a BOK, alsó-felső elrendezésű. Egyébként ez egy relatív új dolog, mert az 1900-as évek elején, első felében lett ez, ha jól tudom, kialakítva, szóval nem olyan, puska szempontjából nem olyan régi. És akkor ugye úgy működik, hogy egyszer elsütöd az elsütő billentyűt, aztán még egyszer el kell sütni a másik csőre. Tehát nem pontosan. Úgy, hogy mondjuk eddig húzod egyik csőre, a másik, megint a laikusnak meg ez teljesen új dolgok. Mert sokan azt gondolják, hogy a két cső egyszerre sül el. Hát ugye van, amelyiknek két elsütő billentyű van. Mert van két elsütő billentyű, lehet külön-külön meg egyszer is kezelni. Annak sosincs ért, tehát annak nincsen gyakorlati az, hogy a két cső egyszerre süljön el. Úgyhogy az úgy nem szokás. Kényelmes, csak egy darab mert kétszer lősz mellé. Igen. Igen, tehát ott egy nagyon sörétraj fog mellé menni, mert ráadásul... Így van. Ennél egyébként itt van a tetején, azt nem tudom, hogy felét fordítom, hogy lásd, Hát igazából én azt tanácsolom, hogy ezt egy picit így nem fogjuk sajnos, az a baj, tehát a kamera az... A kamera az, nekem tudom, hogy itt így elhúzom, és akkor biztos nem, és itt ezt fogja látni, jó? Aha. Nagyon jó. Szóval itt van egy kapcsoló, ezzel tudom úgymond biztosított, hogy kibiztosított állapotba tenni, illetve van egy sorrendváltó, hogy tudom, hogy az alsó vagy a felső cső süljön el először. Ezt ennek van jelentősége? Nincs az évvilágban semmi. Annyi, hogy ha te megszoktad, hogy ja igen, a másik, hogy... Melyikben van még sörét? Melyikben van még sörét? Mert lehet, hogy már a másikból kilőttem. Meg ugyebár... igen. Teszem előtte vissza, hogy... Meg ugye, illetve az is még ilyen érdekes, fontos tulajdonsága a puskának, hogy van benne szűkítés, a cserélhető szűkítés van a végében, tehát most gyakorlatilag a két cső bár egyformán tehát még gyárilag van szűkítés? Nem értem pontosan. Cserélhető, tehát... Cserélhető szűkítés, ezt az oda, igen. Igen, cserélhető szűkítés van benne, tehát hogy a használója az kedve szerint az egyik csövet tágabbra, a másikat szűkebbre veheti, és akkor tudja, hogy egyébként klasszikusan az szokott lenni a menetrend, hogy az első cső, először elsülő csőben van a tágabb szűkítés, a másodikban a szűkebb, mert hogy abból indul ki az ember, hogy amikor meglátja, hogy egyik feladat felrepült a fászán, és én lövést teszek rá, akkor az még relatív közel van hozzám, de ha én mondjuk ezt elhibázom, akkor utána a fászán messzebbre repül, így a szűkebb csőből a sörétraj az szűkebben marad, tehát hogy később érje el a teljes kinyílását, és ez a gondolatmenet mögötte. De akkor ez a vaddisznóval nem is tudsz például menni? A vaddisznó az nagy vad. Szlagot nem tudsz? Egyébként, de tehát... Szlagot is tudsz? Szlagot is tudok vele lőni, egyébként magyarul... Igen, gyöngygolyó a neve egyébként, ez a szlag az, amikor a sörétes történhüvelyben nem sörétek, hanem egy darab ólomgolyó van. Egyébként nem szokás, de lehet. Azért kérdéses, mert ugye ott plusz szűkítőt nem is tudsz használni a szlagnál, mert hiszen bele felrobbanna a cső, tehát nem tudsz kijönni a sörétnél, ott tereli a szűkítő. Igen, de akkor tudsz vele, csak... Szűkítés nélkül lehetne vele. Világos, jó. De egyébként azt nem, most már annyira nem szokás, az akkor jött divatba, ugye a szocializmus alatt.
A hadászatban ott például kifejezetten imádják. Igen. De a vadászatban használni nem használják, vaddisznóra lehet vele így vadászni. Ennek akkor volt jelentősége, amikor a szocializmus alatt a golyós puskát azért nem adtak az embernek. Tehát a vadásztársaságonként, ha volt egy golyós puska, az már jó volt. De a vaddisznó az nem most kezdett el elszaporodni, aztán mindig is problémát okozott. És érdekesének mondom, hogy egyetlen vaddisznókon, de egy éjszaka alatt 3 millió kárt tud okozni a kukoricásban. Az igen. És az csak egy éjszaka, utána visszajön másnap is. Aha. Tehát, hogy az... Mit ad Isten vissza? Szóval a vaddisznók ritkítása az mindig is fontos volt, és akkor ez volt a megoldás, hogy ezt a gyöngygolyót, vagy angolul slugot töltötték a sörítésbe, és akkor az már a vaddisznót is helyben marasztalja. Viszont a nagyjából 50 méter talán, ha jól tudom, az a távolság, amin belül azzal még értelmesen lehet célozni. Igen, de ez egy súlyos darab. Igen. A súlyos darab aerodinamikailag nem a legmegfelelőbb szólat, azzal azért nem arra van kitalálva, igen, tehát hogy ott azért az egy nehezebb művelet. Manapság, amikor már mindenki számára elérhető golyós és sörítés puska, és ez nem használt, igen. Tehát, hogy nem lehet csinálni, hogyha valakinek ez a passziója, de egyébként nem szokás. Értem. Jó, hát akkor ezt is megbeszéltük már, hogy örülök neki, hogy erre is kitértünk, mert engem például ez izgatott, hogy akkor ezzel mi újság van. Erre nem is gondoltam. Jó, és akkor a fegyvert megbeszéltük. A fegyverenken kívül mit használnak? Még azért használnak még egy csomó mindent a vadászok. Nagyon sok minden van. Alapvetően egy vadász az a természetben, mint egy túrázójár, tehát a túrázó alapfelszerelés az nála is meg kell, hogy legyen. Nyilván az időjárási viszonyokhoz és a terepviszonyokhoz megfelelő öltözet, elsősegélycsomag, zseblámpa, stb. Valamilyen törkés a gajak vágásához esetleg, tehát hogy ilyen... Ami a természetjáráshoz... Ami a természetjáráshoz kell, logikus módon kell, azok vannak nála is. Ezen felül, ami mindig van egy zsigerelőkés, ami igazából egy sima kés, ami egy sima éles kés megteszi, hogy erre a célra használják. Távcső azért az a nagyvadászatnál kötelező is, mert hogy mielőtt a puskát a vadra emelnénk, meg kell állapítani, hogy az lőhető vagy nem lőhető, és azt csak távcsővel lehet elbírálni. Előzetesen megvizsgálja. Előzetesen megvizsgálni, igen, hogy nem utólag, hogy előttem, de hát nem kellett volna, na mindegy, majd feltámaszon, szóval ez igen. Azt a golyót visszavonni már nem lehet. Úgyhogy azt előzetesen meg kell vizsgálni, ettől függetlenül a próbavadászatnál sem elhanyagol, tehát ott is lehet értelmenek, hogy távcső van az embernél, azért azt se árt, ha látja, hogy mondjuk azokat, amik húznak, azok valóban valóban tőkés részek, vagy esetleg más kacsafajták. Tőkés részét is meg akartam kérdezni, hogyha véletlenül közészáll egy másik, ami nem vadászható, mert ő is előfordul, megrebben, persze. Mert ugye ő is csak madárból van, és akkor bizony? És akkor bizony előfordulhat, hogy az ember olyat lő, amit nem kérne, és az nem mentség, hogy... Sőt, az is lehet, hogy te látod, hogy ott van mondjuk egy kerce része, mert az eléggé elkülönül a tőkés részétől, és látod, hogy ott van, és te nem arra célzol, de aztán mégis elhibázod, és azt meg eltalálod vele, szóval ez előfordulhat, ilyenekre tájékozódni kell előzőleg, meg nem árt ismerni a vadfajokat, mert nyilván előfordul olyan is, hogy összekeveri egy másikkal, és ezért egy például van a libafélékről, itt eszembe van a kis lilik és a nagy lilik. Ők elég hasonlóak, a nevükből is látszik, hogy nem véletlenül kapták azonos nevet, a legfőbb különbség a méretükben mutatkozik meg, de amikor repül fönt 20-30-40-50 méter magasan, akkor nem biztos, hogy meg tudod állapítani, ez most nagy vagy kicsi. Illetve van egy ilyen szabály, onnan lehet megállapítani, hogy ha a csődeit visszafordítanád, akkor a fejének csak a közepéig érne be, vagy a végéig. Aha. De hát amikor ott húz egy liba 40 méter magasan, azt nem fogadod számolgatni, hogyha a csőre visszahajlan, akkor az meddig érne. Szóval nem árt, ha a távcső az mindig van a vadásznál, illetve ha ismeri az állatokat, és hogy mikor melyikre lehet számítani. Ezeken kívül még lehetnek például különböző sípok, hívókürtök. Na, erre akartam én rátérni. Gondoltam. Hogy beszéltünk róla, én ugye azért, hogy mégis mennyire nem értek azért ez a témakörhöz, én felvetettem neked, hogy valami ilyesmit lehetne, vagy ilyesmi, és hát akkor mondta egy érdekes dolgot, ami nekem úgy volt, és ez így eszembe se jutott, de tényleg, most így utólag már azt mondom, hogy ja tényleg, hogy... Igen, hát hogy ezek a hívósípok, hívókürtök, ezek elég egyszerű eszközök, megfújni bárki meg tudja, de nem az a művészet benne, hanem hogy ezzel az állatot a saját anyanyelvén kell becsapnunk, tehát hogy azért az rengeteg gyakorlás kell hozzá.
meg egy adottság is, tehát kell egy jó hallás, hogy hallasz, hogy azt tényleg úgy szól, ahogy annak kéne. A másik, hogy ismerd az adott vadfajt, és tud, hogy mik azok a hívás jelek, amiket szokott produkálni abban a helyzetben, amit te szeretnél előidézni. Mondjuk az őszhívós csip az egy jó példa erre. Azt úgy használják, hogy az anyukáját hívó őszgitárnak a hangját utánozzák, ezáltal az őszsuta az megindul a gida hang irányába, és jön utána a bak is mögötte, aki éppen szerette volna párosodásra rávenni, és így lehet a bakot meglőni, hogy megy a suta után, akit a gida hangjával hívtunk. De ezt tudni kell, hogy egy őszgida az milyen időközönként, milyen hangjelekkel hívná az anyját, hogyha bajban lenne, és ehhez rengeteget kell járni a természetbe, hogy ezt az ember megtapasztalja, kell az egy hallás, rengeteg gyakorlás, és ez nem olyan egyszerű azt megszólaltatni, hogy csak úgy belefújjuk, és akkor már csődülnek is oda mindenféle őzes szarvasok, amik csak vannak a környéken. Hát igen, ez volt érdekes, mikor akkor jöttem rá, mondtad, hogy hát az anyanyelvén kell megszólaltatni. Hát mi is rögtön kiszúrjuk, ha valaki nem magyarul nem tisztán beszél, ugyanúgy kiszúrják ők is. És hogy mennyire nem gondoltam, elképesztő. De egyébként ez hozzájárult az is, hogy Stoll András, aki nagyon régóta vadászik, meg elég komoly, amennyire tudom, vagy interjúkból amennyire lehet tudni, az azért interjúk során el szokott tőle hangzani, hogy büszkén utánozza a hangját ezeknek a vadaknak, és ugye, és hogy ő milyen könnyedén meg minden, és hogy ő ezt büszkén csinálja, és én soha nem értettem meg, mondom más laikusra, hogy hát jó, oké, mi ebben a nagy, tehát hát ez a nagy számban, hogy ő pontosan tudja, hogy ő mennyire jól csinálja, csak hát mi ugye, mi más hallunk, tehát nekünk mindegy, de ő tudja, hogy ő mennyire jól csinálja, és ezért eszköz nélkül. Igen, az meg egy külön műfaj, hogy eszköz nélkül tudja valaki utána az különböző vadfajoknak a hangját. Úgyhogy erre külön tanfolyamok vannak egyébként szervezve, tehát hogy ezeket tanítják is, de hát ez olyan, hogy megtanulod a tanfolyamon, aztán utána még egy időbe telik, amíg be tudod gyakorolni rendesen, hogy... És aztán még a gyakorlatban működjön is, és tesztelni, hogy egyébként, ahol jártam lőtérre, ott egyszer pont úgy mentem, hogy ott volt egy ilyen tanfolyam, ahol tanították éppen a nyúlsipot használták, ez a sérült nyúlnak a hangját utána, ezzel többek között a rókát lehet például a közelbe csalni, vagy a sakált, akik jönnének a könnyű prédára. És hát ott mutatta az oktató, meg próbálgatta, aztán próbálgatták utána a többiek, és azt vettem észre, hogy a lőtér fölött elkezdett egy ragadozó madár körözni. Mert ő meg a róka, vagy a nyúl. Igen, ő is hallotta a nyúl, és ebből látszik, hogy működik, és jól csinálta az oktató, mert oda jött. Azt nem tudtam megállapítani, hogy magasan volt, meg így azért, ha nem értek annyira a ragadozó madarakhoz, hogy így ránézésre megmondjam, de egyébként egy nagyobb fajta, tehát hogy a minimum egy sólyom, vagy talán egy hét, vagy egy nagyobb fajta az összes csúcsragadozóra jó végül is, mert ugyanaz a prédája, és megjelent és körözött, és kereste a nyulat a lőtér fölött, és nem zavarta a lövést. Tehát, hogy az, hogy pufogtatta körülött, az egyáltalán nem érdekel. Pontosan tudta, hogy nem rálülnek, viszont a nyúl az ott lehet attól még, úgyhogy azért körbejárta ott Szóval működik, hogyha hozzáértő ember csinálja. Általában egyébként a hivatásos vadászok, ezt még el akartam mondani egyébként, hogy a hivatásos vadász és a sportvadász közt az emberek nem tudják, mi a különbség. Nem. Fogalmuk sincs, hogy egyáltalán, hogy ez két külön kategória. Meg a hobbivadász. Amiről beszéltünk. Tehát nekik az a vadász, tehát jellemző, mert csak azt látják. Tehát a hivatásos vadász az, aki vadásztársaságoknál dolgozik. A törvényelőírás szerint 4000 hektáronként kell egy darab. Vagyis hát egy darab kell minimum, és talán 4000 hektáronként még egy. Aki ott dolgozik, neki a feladata elsősorban a vadállomány megfigyelése, a vadászati berendezések, etetők, sózók, stb. Leseknek a karbantartása, a ragadozógyérítés, a sejlettézés, úgymond, amikor ha lát olyan egyedet, ami sérült, beteg, nem jó génállomány, azokat kivenni az állományból. Ügyességen mondtam már, szerintem a ragadozógyérítés, ezek a fő feladatai, emellett ő az, aki kíséri a sportvarászokat. Most a sportvarász az egy baromilyen rossz fogalom, mert semmi köze nincs a sporthoz. Ez egy nagyon régről eredő szó, amikor a sport még nem azt jelentette, hogy versengés vagy testmozgás, hanem a sport egyszerűen nagyon olyan tevékenységet jelentett, amit az ember passzióból csinált, és nem származik belőle neki semmi haszna. Tehát innen jön a sportvarász kifejezés. De aki nem hivatásos vadász, az sportvadász.
Én is ezt fogom használni, mert nem szeretem, de a magyar rög így hivatkozik rá. Egyébként az Európai Uniós törvényekben ott a rekreációs célú vadászatként emlegetik, ami sokkal közelebb áll azért a valósághoz, mint a sportvadász. Szóval a sportvadász az, aki a vadgazdálkodásnak csak azt a részét csinálja, amelyikhez kedve van, és ezért fizet pénzt. Mondhatnánk, hogy ez egy fölösleges dolog, de nem fölösleges, mert a vadásztársaságnak csak egy bevételi forrása van, a sportvadászok. Nekik abból, amit a sportvadászok hoznak pénzt, nekik abból kell mindent megcsinálni, kifizetni a vadőrt vagy hivatásos vadász, mert ez a kettő ugyanaz egyébként, csak más fogalommal. Megtéríteni a kárt, amit a vad okoz, amit említettem a vaddisznókon, aki 3 millió forintnyi kukoricát lerákcsál, meg lefekszik ott egy éjszak alatt. Azért ezek komoly összegek, amiket meg kell téríteni. Illetve hát nyilván a lesek javítása sem ingyen van, ott is legalább az alapanyagot meg kell fizetni, kerítések javítása, stb. Tehát, hogy rengeteg anyagi kötelezettség van egy vadásztársaságnak, bevétele meg csak egy van. Úgyhogy a sportvadászok nélkül a vadgazdálkodás az bedőlne, mert na, ezt nem akkor működne. még egyszer tudatosítsuk, mert itt azt mondom, hogy ez most rendkívül fontos. Tehát a lényeg az, hogy amit az emberek annyira elítélnek, ez a sportvadászat, vagy hobbivadászat, vagy nevezhetjük, vagy rekreációs vadászat, azt tartja fönn gyakorlatilag, hát mondhatni, hogy a vadállományt. Igen, gyakorlatilag igen, tehát azt tartja fent a vadállományt, mert más egyébként nincsen. A horgászatnak a bevételéből is telepítik a halakat iránt, csak mondjuk egy egyszerűbb átlátni, mint itt. Az sokkal egyszerűbb, igen, itt azért egy bonyolultabb. És bonyolult a folyamat. Igen. De mert ugyebár mert a vadásztársaságok nélkül, ezek nélkül, a hivatásos vadászok nélkül nem lenne egészséges vadállomány, meg egyáltalán. Nem, tehát a hivatásos vadászok nélkül semmi nem. Meg károk lennének iszonyatos károk elkezdenek, betegségek, most azt nem is említettem be az afrikai sertéspest is, ami most nagyon terjed a vaddisznók között, és nagyon félnek az emberek, mert ez egy elég gyors lefolyású betegség, és ha ezt bekerülne a házisertés állományba, akkor ott az Magyarországon az egész sertéspiac az bedőlne, és hát ez megy tovább, tehát a vaddisznók nem ismernek határokat, úgyhogy ez megy tovább, és az nagyon csúnya következmény lenne, hogyha mondjuk a vaddisznó állomány nem lenne megfelelően ritkítva, de ugyanez az összes, mondjuk a szarvasféléknek kedvenc szokása a fiatal fáknak leháncsolni a fogukkal a kérgét, mert hogy az azt nem tudnék, hogy miért csinálják, de azt tudni, hogy csinálják. Amivel hát ha sikerül körbeérni, akkor azzal megölte a fát, azzal vége annak a fának. Tehát hiába ültette az erdész a fákat, hogy azok majd azokból erdő lesz, meg lehet kivágni, ha lerácsolják a rügyeit, meg minden, akkor azoknak annyi nem is gondoltam bele, ezt nemrég hallottam, hogy a vaddisznók, ha egy területen el vannak szaporodva, képesek arra, hogy annyira felszedik az összes makkot a fákról, hogy egy darab sem marad, és nincs utánpótlás a fáknak, mert az összeset megették a vaddisznók. Hát és ugye az nem csak a vaddisznók lenne, és az csomó minden más állatnak jó lenne. Szóval nyilván ezt is sokszor mondják, ami egy ilyen utópia, hogy a természet már szabályozza magát, hagyjuk békén. Ehhez már egy ilyen pár ezer évet lekéstünk, hogy a természet szabályozását, ha magára hagynánk, szabályozná. Beleszóltunk, belefolytunk részévé. De annyira belefolytunk, hogy már nem lenne. Tehát a ragadozó populációt azért nem lehet ráengedni, vagy engedni elszaporodni, mert ő nem foglalkozik azzal, hogy most van egy idénye a nyúlnak, vagy nincs idénye a nyúlnak, az eszi a nyulat, meg a fászát, meg mindent, meg a védett állatokat is, tehát hogy nem, ők nyilván ragadozó, nem foglalkozik az ember gazdálkodási tervével, ezáltal rengeteg kárt okoznának, és ezért kell őket karbantartani, és az, amikor azok a nagy őserdők, amikor még a bolygón rengeteg helyen voltak, ott nyilván voltak olyan terület, hogy a természet megoldotta magának az egészséges fenntartást, de mi már annyit vettünk el, és ezt nem most, meg nem 20 éve, meg nem a legutóbbi 4 évben, hanem ez egy több ezer éves folyamatnak a vége, ahol most vagyunk, és most már, ha magára hagynánk a természetet, akkor az nem szűnne meg, de nagyon sok állat és növényfaj eltűnne, máshogy lenne. És hát az a másik kérdés, hogy a mezőgazdasággal mi lenne, mert hogy ő most mit csinál, oké, nem rásszák a vaddisznót, az meg szaporodik, eszik, aztán ott tartanánk, hogy már nem lenne semmi értelme a mezőgazdaságnak, mert hogy nem jutna semmi annak, aki elvetette a búzát, hogy kinőjön, szóval ezt már nem lehet. Végsősorban az emberi fajnak a talán pusztulásához vezetne, de mindenképpen egy sokkal rosszabb életminőségéhez. Tehát az nem kivételezhető, hogy a vadászatot elengedjük, és hát erre pénzt senki nem áldozna, csak a vadászok. Úgyhogy ezért a sportvadászok léte az
eszenciális ahhoz, hogy fennmaradjon a vadgazdálkodás, és a bolygó jelenlegi egyensúlya megmaradjon. Nagyon fontos tudni. Mai nap legfontosabb gondolata, pedig nagyon sok jó dologról beszéltünk, meg sok fontos dologról beszéltünk. És hogy látod az utánpótlást? Tehát mennyire, jó, most jótól kérdezem, pont az utánpótlástól kérdezem, de egyébként pont te vagy talán a témában a legrelevánsabb. Hogy láttad, mennyire vannak fiatalok a területen, mennyire tanulgatják, mennyire vizsgáztak fiatalok ott veled együtt? Vagy inkább ez ilyen megmarad így az idősebbek sportjának, attól függetlenül, hogy most te például itt leszel, oké, de azért túlnyomó részt hogy látod? Van elegendő utánpótlás? Amikor jelentkeztem a tanfolyamra, én majdnem biztos voltam benne, hogy itt a 50 pluszos férfi korosztály lesz Ezt gondolná az ember. Ezt gondolná az ember, és nagyon meglepődtem, hogy a 30 év volt az átlag életkor, tehát volt talán egy vagy kettő, aki a 50 fölött vagy a nyugdíj fele volt, de a többiek azok jóval alatta, és hát nagyon sok nálam fiatalabb volt ott, ami meglepett, és a vizsgán is ezt tapasztaltam, hogy mondjuk a tanfolyamon talán 15-en voltunk, ebből volt 3, aki, vagy 2, ebből volt 2, aki a nyugdíjkorhatár fele volt, vagy talán 3, aki már így, egy harmadik, aki már így afelé tendált, de többi az mind fiatal volt, és a vizsgán is ezt tapasztaltam, hogy nagyon nagy többségben a fiatalok voltak. A vizsgán egyébként ott 40 fölött itt nem is nagyon láttam, tehát a 40 alatti, vagy inkább 30 alatti korosztályt láttam a vizsgán, úgyhogy utánpótlás az úgy tűnik, hogy lesz. Azon is meglepődtem egyébként, hogy amit mondtam már, hogy a férfi-női összetétel is elég vegyes, tehát hogy már relatív nagy számban képviselik magukat a nők is a vadászok között, úgyhogy én úgy látom, hogy az utánpótlás az adott. Lesz. És ugye már elmondtuk az elején a beszélgetésnek, hogy ugye kezdő vadásznak számítasz, nem voltál még vadászaton. Milyen várakozással, milyen érzésekkel tekintesz az első vadászat elé? Itt nyilván mindegyik számít majd, de az első az azért az nagyon nagy dolog lesz. Persze az első az mindenképpen. Biztos vagyok, hogy ez egy hatalmas és maradandó élmény lesz az első vadászat. Bármire is fogok vadászni. Egyébként terv szerint apró vadra, mert hogy nem véletlenül vettem sörétes puskát. Viszont az apró vad szezonban csak év végével kezdődik, szóval addig lesz időm gyakorolni a fegyverrel. De különösebb elvárásokat nem támasztottam, mert hogy úgy látom, hogy annyiféle, tehát hogy mondjuk egy bokrászó fászánvadászat, egyébként ez az most nekem a legszimpatikusabb mondjuk egy fogajöve fászánvadászat bokrászással, amikor kutyával, azt nem is mondtam egyébként, majd kitérek arra egy fél mondat erejéig. Hát macskádról már beszéltünk. Igen. Sajátom nincsen, de hogy a kutya fontosságára majd kitérek. Ja. Szóval, hogy a bokrászással, amikor a kutya vagy a hajtó felzavarja a fászánt, és akkor azt egyet kell eltalálni, tehát ez nekem egy szimpatikus vadászati mód lenne. De még ez is területenként, társaságonként, akár az engem körülvevő társaságonként, tehát akik velem jönnek arra a vadászatra, azoktól is függ, hogy mennyire lesz, milyen lesz igazából, tehát hogy a hangulata, milyen élményeim lesznek, szóval ezt előre nem lehet kiszámítani, és nem is támasztok elvárásokat emiatt, mert hogy akkor nem tudom. Lepjenek meg. Igen, de lepjenek meg, nyitott vagyok mindenre, aztán majd kialakul, hogy ebből mit fogok érezni. Azért az látszik, hogy izgalommal. De igen, tehát az nagyon izgalott vagyok, hogy milyen lesz, meg hogy mikor jutok végre odáig, hogy elmessek, meg a saját szabályaim szerint is, hogy bár papíron megvan, hogy mensek, csak én a jelenlő tudásommal még nem emelném vadra a puskámat, de ezt már mondtam, ez először mindenképpen elegendő lőgyakorlat, illetve a kutyát azt a vadász fontos eszközei közt nem említettem, hogy mind apró vad, mind nagy vadászaton a kutya az egy nagyon fontos segítője a vadásznak. Az egyik az, hogy apró vadászaton ő sokkal gyorsabban, ügyesebben hozza vissza az elejtett fácántatosát akár, mint mondjuk egy hajtógyerek tenni, mert tegyük fel, mondjuk egy fácánhajtáson a fácán beesik a búzásba, a hajtógyerek után, és letaposott ilyen 1 méter széles, nem tudom hány hosszú sávot, mire kihozza onnan azt a fácát, aminek majd a gazda másnap nem fog örülni, amikor meglátja, hogy mi történt ott. Ellenben a kutya az úgy megy belsőn ki, és csak a lábnyomát hagyja ott, és semmi. Azok olyan kis vékony... Igen, tehát hogy ők ebben nagyon ügyesek, illetve nagy vadvadászatnál ott előfordul, hogy megsebzi a vadat, és lehet, hogy attól az elévéstől másfél perc múlva ki is múlt, de addig ő megtett 200 métert a sűrűsbe. Na ott hogy találja meg az ember? Hát ha nincs kutyája, akkor nagyon nehezen.
úgyhogy ott is nagyon, nagyon kapul a kutya, aki a vadnak a csapájából, a lábnyomából tud annyi szagmitát venni, hogy megtalálja, hogy és aztán az emberek azt meg viszont már ismerik a másnak, még rajzfilmekből is, hogy állja a vadat, ugye? Igen, állja a vadat. Ez mutatja az irányt, hogy merre van a vad. Igen, hát meg rengetegféle kutya fajta van, rengetegféle munkára. Például vannak a kotorékozó ebbek, akik a rókát hajtják ki az üregből, és a tacskók például, aki erre alkalmas. Ami érdekes, hogy a vaddisznóhajtáshoz is tacskókat, vagy ilyen kis töredetű kutyákat használnak, mert az elég bátor ahhoz, hogy a vaddisznót elkezdje piszkálni, viszont elég kicsi az, hogy a vaddisznó ne tartson tőle, és ne fenyegetésnek vegye, hanem csak zavarónak, és menjen arrébb, mert ha egy nagy kutya áll neki a vaddisznónak, a vaddisznó az neki megy. És annak nincsen jó vége, és ezért a kisebb területű kutyákat alkalmazzák például a vaddisznóknak a hajtására, mert az zavarja annyira, hogy ott hangoskodik, nem tudok pihenni, akkor arrébb megyek, de annyira nem, hogy neki menjen. De szóval a kutyák azok a vadászat minden terén fontosak, és sajnos egyébként viszonylag kevés vadász embernek van kutyája. Ez jó lenne, hogyha egyre több embernél lenne. Mennyire, amit mondtam például a nagyvadak, hogyha esetleg sebzés történik és nem lesz meg, akkor ott, ha nincs kutyája az embernek és órákig keresi, és esetleg szükség lenne egy kegyenlővésre, akkor az állatkínzás. Vadnak sem jó, az embernek sem jó. Senkinek nem jó, hogyha azt a órákig kell keresni, azt a szerencsétlent. Egyébként azt még el akartam mondani is ilyen röviden, hogy mit érezhet, valakit meglőnek. És szerencsére, vagy nem szerencsére, ezt pontosan tudjuk az emberek, mert hogy mindenhol az állatokon tesztelünk minden, mielőtt az emberekre visszük át, a puskáknál ez fordítva van. A vadászpuskákat embereken teszteltük évtizedekig háborúkban, miután majd a vadászatba átkerültek. Úgyhogy egyébként a golyós puskalövésre majdnem semmit nem érez, mert olyan erővel csapódik be a lövedék a testével, az idegpályákat azonnal kiüti, tehát hogy talán még hosszú akár fél óráig is nem érez az égvilágban semmit abból. Nem is tudja, hogy meglőtték, érzi, hogy találatot kapott, de érzi, hogy valami megütötte az oldalát, úgyhogy onnan el kell menekülni, mert az nem nyomorott, valami történt, de azt nem tudja, hogy ez konkrétan micsoda, és mire felfogná, hogy esetleg sérült vagy beteg, addigra már régen kimúlta abban a lövésben, szóval alapvetően egy jó találat után a vad az nem szenved semmennyit, hanem szépen megugrik, vagy esetleg ott helyben összedől, és nincs szükség semmilyen második vagy kegyelőlövésre. Ha van szükség, akkor meg azt jó minél hamarabb megtenni, mert ne okozzunk neki szenvedést. Az meg a legrosszabb a világon, hogyha megsebezzük, és utána meg sem találjuk. Egyébként addig kell keresni, az törvényi kötelezettsége a vadásznak, addig keresni, amíg arra van észszerű lehetőség, hogy meg lesz. Tehát ez nem olyan, hogy meglőttem, de már 4:30 van, nekem mennem kell haza. Én ezt ott hagyom, aztán majd csinálja vele valaki, amit akar, tehát azt meg kell keresni. És ha aznap nem lesz meg, akkor másnapra azért már mindenképpen úgymond megbetegszik, tehát hogy már lesznek ennek nyomai, akkor mondja a vérebekkel kell keresni. A véred nem azért vérebb, mert hogy vérengző, hanem mert a vérnyomán keres meg. Ő akár napokkal később is fel tud venni egy hidegnyomot és megtalálni a varat, de ez már nem optimális, mert addigra azért már az kiszerülhet róla. Tehát hogy az a jó, hogyha ott van a kutya és minden hamarabb utána lehet menni, de nyilván a legjobb, ha nem sebzés történik, hanem tiszta találat egyből. Amire a lőtére gyakorlaton kívül más megoldás nincsen, meg az embernek legyen annyi önkritikája, hogy ne akarjon 200 méterről meglőni valamit, hogyha egyébként 80 méterről hibázza a céltáblát. Jó, Rudolf, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk. Köszönöm a lehetőséget, mert én nagyon örülök, hogy ezt elmondhattam egy szélesebb közönség előtt is. Nagyon jól beszélgettünk, és kedves nézők, ha valakinek még mindig esetleg kétsége lenne afelől, hogy egy-egy témakörben miért nem olyas valakit hívunk, aki mondjuk már 1000 éve csinálja, hatalmas tapasztalattal rendelkezik. Én azt hiszem, hogy most Rudolf meggyőzte önöket erről, hogy egy kezdő is tud így beszélni arról a témakörről, amiről éppen szeretnénk többet megtudni, szeretnénk ismereteket terjeszteni, és talán ez fontosabb annál, mint hogy valaki mondjuk esetleg nagyon tapasztalt, de nem biztos, hogy át tudja adni azt a szeretetet, azt a szinte áhítatot, amit a téma iránt érez. Úgyhogy azt hiszem, hogy ezt most megtapasztaltuk, hogy ezt külön köszönöm neked. És ha a Rudolffal szeretnének még találkozni, majd megtehetik, mert hogy akkor ezek szerint akkor megoldjuk ezt a fegyveres témakört is mindenképpen, tehát vele megbeszéltük már, hogy ez is érdekli őt, úgyhogy fognak még ővel is találkozni mindenképpen, addig is minden jót, a viszontlátásra. Viszontlátásra.